Szervusztok gyerekek, ez itt a Gaming Kanál, és én Guszti vagyok. Üdvözlök minden Gusztitánt, kicsit és nagyot egyaránt. Toljunk egy kis Minecraftet, srácok, és unmute-olom magam TS-en. Ugyanis nincs itt velem más, mint Genes, Patrick, Chris és Aaron. Chris most úgy néz ki, le van némítva, viszont Patrick itt van. Halé. Na srácok, nézzük, hogy ja igen, közben beleteszteltem itt a dolgokat, hogy van-e kép, stb. Na, maradt ugyanaz a szoba, illetve a szerver, illetve a dolgok, igaz, Genes? Én is itt vagyok. Ja, itt van Chris is, gyerekek. Join server. Viszont nem írta, hogy zöld, úgyhogy lehet, hogy gázisztikus gáz lesz nálam. Gázisztikus gáz van nálam. Can't connect to server. Nyomjál rá az editre ott a szervernél? Már is simán frissítem. Edit? Ja, és... Edit? Azt hiszem Judit. Igen? És mi az utcsó 5 szám? Edit. 20200. Akkor írd át 21000-ra. Ja, portváltás volt? Ja. Jó. Én is azért nem tudtam És belépni. gondolom, hogy jó. Oh yeah, nice. Very nice! It's fucking nice! Miről maradtam le? Kérdezi Dani. Még semmiről, még el sem kell. Jaj, most ez micsoda? Ja, itt léptünk ki. Ja, bocsát már, na! Itt léptünk ki, és nem tudom, merre kell menni. Mindjárt megadom. Ja, valaki tipizhetne. Toilet papírozhatna. Tépézz oda, légy szíves. Már be volt írva, Azt, mi ez a kevés live? Most a kevés? Életem, szerelmem annyi live-on volt, hogy még mindig nem vagyok magamnál. A papinak a 24 órás dolga az azért rám is kihatott, meg a Bennis dolog is elég hosszú volt, stb. Tehát azért, mert nem láttok itt a GK-n, attól én még elég sok helyen jelen vagyok, elég sokáig. Általában. aludni sem bűn. Ja. Aludni semmi bűn. Patrik, ez tetszik, ezt fel fogom majd használni, ezt a dumárat, de meg fogom jelölni, hogy tőled van. Mi a franc? Jó, oké. Aludni sem bűn. Itt van még a régi creeper robbanás. Niki Jánuszra csinálta ide. Ki izét, de elkezdtem, csak elfogyott a földem, itt a telkemnek a sarkából kiszakadt egy darab. Gyerekek, azért gyűjtünk itt mi össze, hogy ne legyünk szét, azon kívül pedig azért, mert került be ide egy-két érdekes dolog ebbe a játékba. Jó, tudom, hogy moddal be lehet rakni UFO-t, meg mi most az nem érdekel, most az alapjáték mivel bővült, azt akarjuk mi megnézni. Shader sajnos nem lesz, ugye tudjátok, hogy itt shader meg szép grafikával szoktuk játszani, azért, mert egyszerűen még nincs. Viszont ahogy elérhető lesz, ugye az 1.9-eshez másik shader. És Genes már be is mutatja, hogy is tüntetem el, aha, tehát, és ezt így cserélgetheted? Ez nice. Ez nice. Tehát most akkor lehet úgy menni majd, hogyha be lesz lőve a shader, ott van értelme ugye a fákját kézbe tartani, hogy mit a bal kezedbe fákja, jobb kezedbe kard, csákány, minden. Hát itt nem ugye, de shaderre világít. Ja, igen. És majd jaj, de rég voltam itt. Te Genes, és ez várja, hogyan teszed be egyik kezedbe ezt, a másikba a maszt? Menjünk be az inventorit. Igen? Ott van jobb alul a karaktertől. Az Istenit. És az F-fel cserélgeted. De ütni nem tudsz a karddal, úgyhogy ha a másik kezedben van. De a fákját azt leteszi. A fákját leteszi. És például akkor mi értelme van így, hogy ja, hát jó, mert hogyha fát vágok, akkor igen, hogyha pedig ütni akarok, akkor F-fel átváltok másikra, igaz? Ja. Lehetek játszani? Gyerekek, nem, mert innen hoztoljuk a szervert. Tehát most, hogyha ide túl sokan be, azért direkt hat a limit, hogy ne rektelődjön itt a livestream, ne rektelődjön a stb. Mert különben problémáink lesznek, ha ide nagyon sok emberke belép. Mindenki írja, hogy recseg akad a néha hang, és igen, valóban? Mert akkor kilövöm a cuccot. Aha. Tehát valószínűleg a szerverhoztásnak, vagy minden másnak is köze van hozzá. Nézem.
Várjatok gyerekek, akkor viszont... Bla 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 bla. Igen, akkor visszatesszük, amikor csak vissza kell tennem a gyárit. Hát igen gyerekek, az a probléma, hogy még mindig olyan szegényes eszközökkel dolgozunk, hogy egy-két probléma emiatt igencsak megoldhatatlan. Kérdés, hogy a streamet újra kell indítanom hozzá, ha átállok másikra. Egy IP-t valaki tud dobni? Vagy... Jó, na gyerekek, elvileg átraktam, újraindítottam a streamet, úgyhogy várom majd a visszajelzést, hogy milyen a dolog. Na. Ez amúgy hogyan? Veslas Hogy jön fel valaki más? Ja? Veslas Joy, azt te vagy? Nyugi. Igen. Veslas Squirrel. Milyen mókus? Nem bántunk, csak érdeklődünk a nevedén. Fú, de fura ez a... Mennyi volt a Krisz akkor? 1500? Most már jó, nem, örülök neki, jól van, jó. Majd live-unk. Jó. Valamiért rektelődik. Hát igen, gyerekek, nekem is kell majd szépen egy capture card, meg egyéb jóságok, és akkor nem lesznek ilyen problémák. Szia, Stella, Hali, Macsek, Raul, Vörös, Kristóf, fú, mindenkinek Hali. Hát, mindenkinek Hali, Nyali, Fal. Micsoda? Ez az, most megyek is eldobom. Nem tudod hol van. Na, Genes, kérje csak le nekem olyan wingsuitot, hadd mutassunk a nézőknek akkor az új De éhes vagyok. Shit. Te, és a pajzsnak például mi a recept? Ez a sityú háza, basszus. De durva. Azt hiszem vas kell hozzá, meg fa. De az király. Az van otthon. Mi a szar, nem találok ki a sityútól. Ó! Mégis evezős. Csokolom írja. Szervusz Laci, szervusz. Sziasztok, szép eset mindenkinek. Szia Nikő. Kifostal. Jól vagyok, köszönöm. Augusztus, mit kell csinálni, hogy benne legyek a nyereményjátékban? Most még sem, azt sem tudjuk, mit fogunk sorsolni. Genes fog kiválasztani egy játékot véletlenszerűen, tök mindegy, melyiket választott Genes, mert több sorsolás is lehet, mert most már annyi kulcs jött össze, hogy el kell kezdeni őket kiszórni, és ezt így a Minecraft alatt, meg esetleg, ha még ezután lesz egy valamilyen live, akkor meg fogjuk tenni. Építőanyag. Valószínűleg valami kérdést fogok feltenni, de az is lehet, hogy csak simán betesszük a chatbe, és akkor aki kapja, Maria. Most én eldobtam a gömbhalaidat, csak mondom. Lopd a gömbhalaimat. Oké. Én meg eszek sült krumplit. Legalábbis azt mondod, a te házad, nem? Az enyém, ja. Hókockát nem akarok rakni a hűtőbe. Mondjuk oda éppenséggel passzol. Ki kell pakolnom a zsebemből. Genes, egy wingsuitot kérjél le mindenkinek. És osszuk szét. Snow. Akkor jöjjön ide mindenki, ezt odaadom mindenkinek. Hová? Oda dobsz. Hová? Ezt hova vagyok föl? Ja, ide. Ja, megkaptuk. Így is. És ezt meg odaadtam. Mivel teszem föl? Tedd a hátadra. Van az inventory-ben egy ilyen kis izé. Egy kis... nem tudom milyen jel. Patrik, te tudod hol kell ezt kikapcsolni? Igen, tudom. Tudod, hogy hol van vagy az a varázsos asztalka? És hogy kell itt repülni? Hát ugorjunk. Esés közben benyomod a space-t. Esés közben space. Azt hittem, hogy valamit... Gyerekek, menjünk már föl! Na, van az nagy hegy. Gyűjjön mindenki gyülekezzünk a házam előtt? Gyülekezzünk ide, és akkor együtt elindulunk fel arra a nagy hegyre, és akkor úgy. Na, áú! Tudtátok kapcsolni? Te kemény vagyok, levertem volna a szekbe. Micsoda, leverted a wingsuitomat? Már nincs kiírva, nem? Jó. Nincs, rálépett még egyszer a mob. Az a baj, hogy van bent egy mob, és valószínűleg azok hozzá. Ja, ez? Nézd itt, csúszik a hang. Ez alatt. Csúszik a hang, tényleg? Igen, megnézem, hogyha... Minecraft fikázók band kapnak egy villanás alatt, ezt csak úgy közlöm, mert hirtelen kiszúrta egy eszem, hogy vigyázzatok ezzel, még szeretnétek nézni a streameket ezzel az accounttal. Miről volt szó? Miről beszél? Jó, hogy csúszik a hang. Igen, frissítsetek srácok, mert át lett állítva az OBS-be vissza a régi beállításra a dolog, tehát esélyes, hogy frissítetek-e, és akkor utána valószínűleg jó, mert Jasonnel is jó. Mikor lesz a sorsolás, mert akkor bekapcsolom a gépemet. Nem tudom, bármikor lehet. Hát, nem láttam csúszni. Bármikor lehet.
Akkor jó. Haliguszi, miről maradtam el? Egyre meg semmiről, Balázs. Most teszteljük a wingsuitokat, látjátok, a srácok már föl vannak szerelve. Space kell csak nyomva tartani, igen, ezt vagy... Na, benyomni csak. Egyszer benyomom és kész. Lesz egy? Hát, várjál. Kaptál, nem? Nem. Földről nem tudsz repülni. Valami... Száll, pedig is felszállnák amúgy. Ja, onnan már na jó, de menjünk már magasra, hát így nem lehet kipróbálni. Na, Ja, induljunk. Menjünk el. Kéne kaja. Gyertek Igen. utána. Ki szedte föl? Én nem. Itt Nálam van is. még egy. Rengeteg hús van nálam. Patrik, itt van még Hozd egy. már egyet. Kemen. Sütünk, de Megvan. nyers, meg kell sütni. Sütjúnál van kemence, várjál? Vágjuk be akkor a süt. Itt van a... Itt van. Van is benne szén. Erre kétfelé szedem a húst, és akkor 20-at beteszek ide is, legyen bőven. És neki kaja? Ahol nincsen. Sül. Hamar megsül ám egy csomó aztán. Ja, jól is laktam. Elétre nem wingsuit, te, mókus, ruha. Ez az, mókus ruha. Hali, sziasztok mindenkinek, üdv, aki most érkezik, 131-en vagytok gyerekek. Lehet, hogy csak a nyereményjáték felirat miatt, de teljesen mindegy, mert az is lesz. Bár remélem azért olyan viszi el, aki úgy néha itt is szokott lenni máskor is. 3 darab... Gyere. Mehettem, de köszönöm. Ja, jó, oké. Nem baj, így ennyi. Ó, van, a többit itt hagyjuk, aztán majd is megsül. Ahol csikönek. Milyen illedelmesen becsukja a Krisz a kaput maga után. Viszek tojásokat, hogyha... Sityúnak itt a hodája, basz. Az ott az a hegy, az csinosnak néz ki, nem Genesz? Kíváncsi vagyok, hogy milyen messzire tudunk elsiklani arról. Patrik, jól áll neked ez a köpönyeg. Szén a szalma köpönyeg. Szívjad ki a pöcsöt. Én tök... Hát halkan mondjam legalább, nem? Most, hogy mikor lesz Dead Island? Kérlek, legyen még! Segítek? Lesz még majd, köszönöm. Buszi, nagy szerókra nem jöztök? De terveztük. Valamikor fel kéne nézni így a bandával. Most leszóltad a szerómat? Menjünk Hunger Games-zni. Ez is elég nagy szeró. A király lenne. Mi az izé? Mi itt a neve annak, Genesz? Minecraftben? Survivor Games, nem? De most nem az UHC-re gondol, hanem a rendes Hunger Games modra. Ja, hogy van rendes Hunger Games mod? Oh my fucking god! Jó. De leugrok. Azt, hogy holnap reggelig lesz live, mert nem akarok mondani. Na. Nem tudom. Nem működik? Aguszi Ajka mellett vagy? Így van. Mellette vagyok, egy kanálisban. Egyszer kell benyomni elvileg, azt mondja Genesz, és kipróbálom. Hát nyomogass egyszer, hogyha nem megy. Wow! Siklottam, de úgy meghaltam, mint az állat, gyerek. Ezt be kell gyakorolni. Azt a rohadt élet. Most hol respawn? Oh shit, a cuccaim! Látjuk a cuccokat, legalábbis én látom. Jó, akkor megyek. Age of Mythology mikor lesz? Majd lesz. Tépésznek, engem is például. De várjál. Erre, Ja, erre? Ide estem le. Azt a rohadt élet. Tényleg. Köszi. Én ha meg. Köszönöm. És a wingsuit is megvan, vajon? Aha, megvan. Pont nem ide estem. Hú, gyerekek, szerintem lerakok egy ládát. Szépen belepakolunk. És akkor úgy, mert ezt be kell gyakorolni. Igen, de úgy néz ki, hogy többször kell nyomni, igen ez? Vagy hogyan? Hogyan volt ez? Nem tudom, de ha most megint leesünk, akkor lehet gáz lesz. Hát mondom, teszek egy ládát, tehát leteszek ide egy ládát, nincs fám. Tépézzelek haza? Haza? Ne tépézzel haza, ide leteszünk egy ládát, ezt innen majd nincs rád fa? Lehet csak lakozni? Ide nem tudtok gyerekek, mert úgymond magánszerver. Old Space, te kockás bácsi. Mondtam én, hogy holdozni kell. De azt mondtad, hogy nem. Egyre néz fel. Nézze. Akkor mégiscsak nyomva kell tartani, gyerkőcök. Gyerkőceim. Hogy jön le a hegyről? Na, Sityúig eljöttem vele, úgyhogy a hegy oldalból jöttem. A Sityúig? És nyomva tartottad úgy? Tényleg? Megyek! Shit, yeah. És eddig is nyomva tartva mentél vele ezelőtt? Nem? Na. Ez viszont király. Tudsz.
Ami nem kell. Ezek rakjuk. Na jó, nem kard se kell, mi a szarnak. De egy kard legyen nálam, egy gyenge kard legyen nálam, eltesszük az ollót. Fémizet, sajnálom, mag nem kell, hógolyó nem kell, rengeteg agyag kell. Nekem is. Bot nem kell. Inda, az kellhet. Jó. Hú, majdnem leugrottam. Tényleg, a háztetőről? Menni a sityúhoz. És akkor itt röpülünk 3 a hegyről. Ah! I have been, ide tépésztek. Na. Úristen, ne csak a nyeremény miatt legyetek itt, lol, így van. Azt a mi a szar? De várjál, én félek. Várj, nyugi, mindjárt. Menj előre, Krisz, nyugodtan, menj. Nem akarom nézni, hogy meghalsz. De sit néznek, mi shit, jó? Na. Nem egyszer benyomni úgy néz ki, de nyomva tartani nem muszáj. Akkor nyomogasd, amíg nem működik. Mi van? Nyomogasd gyorsan, amíg nem működik. Oh shit! Azt a rohadt élet, neki csapottam a sityúfa. Hát ez mekkora király, te állat! De várj, ezt külső nézetbe is meg akarom mutatni, F5? F5 lesz, igen. Jó. Na, hát ez király, gyerekek. Ez nagyon jó. Vannak ilyen iszonyat nagy hegyes szakaszok, meg a dzsungelfák tetejéről, úgy de brutális így leugrálni. Az király. 135-en vagytok, srácok, üdv mindenkinek. Most a survival módban játszasz, így van, abba szoktunk lenni. Na, lássuk a medvét. Azt mondja. Köszönöm. Hogy ez mire király lenne, ha valaki áll lent, aztán elröpülnek fölött. Wow, shit! Külsőbe vagy? A tengerig, igen, külsőbe vagyok, igen. Azt a rohadt élet! Elfelejtettem én kinyomni a kreatív módot, így elszálltam. És itt szállnak, ez ki? Te vagy, Patrik? Jövök feléd. Ez ki? Hát ez milyen jó már! Most tényleg? Ez rohadt jó. Meg kell nézni, ki tud menni messzebb. Vestas Curl Experience Kinetic Energy. Mi történt veled? Kinetic Energy Recovery System. Igen? Aha. Oliver ezért ban jár, tehát még egyszer elmondom az újaknak. A Minecraft utálókat, meg ilyen hasonló okoskákat úgy kibannolom, mint ahogy kicsapja az orosz asszony a taknyot favágás közbe. Tehát valami hasonló módszerre, jó? Erre úgy készüljünk. Ha már itt vagyok a sityunál, akkor gyártok egy csomó kenyeret. Elerett az eső. Ó, szín szalma köpönyeg. Szívjad le a pöcsök. Basszus. Begyulladt az ég. Dörög, na. Ezt akartam mondani. Ez a faházaknak nem tesz jót, nem? Ez a faházaknak. Tehát most de belecsap a sityújéba, akkor... Muszti, ezt meg onnantól az egész erdő elterjed a te házadig is. Edd meg, Guszti. Mit tegyek meg? A halacskát. Halacskát? De nem tudom megenni a gömbhalat, ezt izé. Dehogy nem. Gömbhalat nem tudom megenni. Meg tudom menni? De nem áll! Okádok meg minden. Fúj, de rosszul vagyok, Krisz, miért kellett ezt olej laborban? Shit, most meghalok. Nem, csak félszíned lesz. Azt, hogy zombi meg fog ölni. Neki támaszkodok a fának. De nem vagyok jól. Shit. Baszki, de szemét vagy, Krisz, csukd be az ajtót. De szarul vagyok. Nem, nekem egy vödör kell, mert iszok tejet. Egyet már én is Genes, van tejed? Kell a csöcslöty. Itt áll, nem? Postoltam. Tésnek én még bizonyítja, hogy ivott. Láttam. Azt buggol a green, tényleg buggol a green screen, gyerekek. Jó, hogy szóltak, köszönöm. De egyébként nem tudom, hogy mi a problematikájánk, mindig úgy van, ahogy szokott. Tehát egyszerűen érthetetlen számomra, hogy ugyanott van a lámpa, ugyanott van a green screen, ugyanazok a beállítások, de ilyen mégis úgy gondolja, hogy neki úgy kell bugolnia, mint a kurva élet. De így meg a... Így meg a pofán piros. De miért? Lehet, hogy kellene adnom egy kis brightness-t a... shit, fuck. Vegyítés, azt mondja vegyítés. Vegyítést ezt valamivel följebb. Igen, az a probléma, gyerekek, hogy
nagyon szívesen átváltanék az új OBS-re, ami rohadt jól kezeli a green screen. Viszont cserébe nincs olyan, hogy te bal klikkel állítgatod a kameraméretet, meg ilyenek, hanem számokat kell megadogatni. Na most éppen ezért rohadtul nem tetszik, mert az nagyon időigényes dolog. De még mindig látom a széleit, hogy pillanat gyerekek, bocsánat, megcsináljuk. Már csak azért sem menjetek el, mennyi reményjáték lesz. Ha azért amúgy különben elmennétek. Nem jó basszus. Hallod Genesz? 800, lassan 800-on van az érték. 650-en szokott lenni. 600, ne, hát 650, de valahogy így. És hát most is úgy nézek ki, mint kifestették volna a pofámat, meg nem tudom. Na jó, talán így jó, de így meg a pulcsim szöszöl. Szerintem... azon így meg átlátszoljuk, figyelj. Azt a rohadt élet. Nyugodtan nagyon verhettek már nálam, most úgyis frízezve van a kam, úgyhogy nem látok semmit. Az fostarisznyel. Na jó. Talán így gyerekek, így. Most így nézem vissza a streamet. De szóljatok, hogyha nagyon színtelen lennék. Meg szaktalan. Színtelen, szaktalan, szúrós szagú gáz. Tanultuk mi annó kémiából, ugye? És mondj rá egy példát. Színtelen, szaktalan, szúrós szagú gázra? Igen. Hát az mikor tök gáz egy szitu. Az színtelen, szaktalan. De mégis lehet szúrós szagú gáz. Mit lehet megnyerni? Köcsög streamer, mit lehet nyerni? Gyerekek, nem tudjuk. Véletlenszerűen fogunk valamit beszórni. Hegyi bétek csak. Gyerekek, mekkora villámcsikok cikáznak itt mindenfelé. Az előbb ráestem a lépcsőre egy repülés közben és föllökött levegőbe, de azóta nem sikerült. Jason, hogy lett modi? Hát gyerekek, ti is hozzáférést biztosítotok nekem 172 darab játékhoz, és akkor ti is ugyanakkor a moderátorok lehettek, mint Jason. Niki Ánusa, csak Ánuszoknak! Nézzünk be Niki Ánuszának a... azt hittem itt áll a sarokba, de ez csak a tartója. Melltartója? Ruhatartója van itt. Olyan átlátszó vagy. Tudom. Na haragudjatok. Igyekszem változtatni a viselkedésemen. Ideje. De most is húgytalicska a green screen. De nem szóltok, hogy húgytalicska a green screen. Várjál Genesz, mert idegesít most a green screen, most a streamet nézem. Most nem tudok, mindjárt bemegyek házon belül. Legyek házon belül. Nem akarom, hogy green screen állítgatós live legyen a dologban. Melyikben milyen újdonságok jöttek be Genesz közben agyaljára? De... Mi az Isten haragbajod van neked? Életem szerelme. OBS, életem szerelme. Mi a problémád neked? Legyen egy kocka a sarokba, azt kész. Legyen egy kocka a sarokban? Ja. Mindjárt kicsapom innen a green screen-t, azt rakok meg egy undorító keretet magam. White balance. Lehet, hogy azzal van a problémád? Lebalanszolod a white-ot? Aha. Ja. Na, picit, nem, ugye átlátszok, így. De lehet, hogy csak azért, mert sötét van ebben a szemétláda játékban most. Na várjatok, most megvárom, míg odaér. Aha. Fáll, most megyek el a bázisunk fölött. De mi esőbe repülsz? Egy pók. Nincs Genesz, kérjél egy... Hol vagy? Nézd fel. Most itt keringez? De nálam olyan, mint hogy gyalogolnál, vagy most... Mert... esel le? Igen. Elszúrtam. Kösz Genesz, egy izét kérjél már le nekem még egy elitrát. Nem wingsuitot, hanem egy elitrát kérjél le nekem. Lapáttal tudod a füvet simítani. Igen, ilyen is bekerült? Bejött egy zombulancia? Bejött a zombulancia? Ne verjed már a Krisz, te buta zombi! Beengedi a Krisz a házba a zombit, azt ki akar futni az erkélyen leugrani. Hát látod, de mi szerelmes volt a zombi? Mi volt az a szív? Vagy nem jól láttam? Az, hogy mennyit sebeztél rajta. Ja. Azért mindig bántod és... Ja, igen, változott a harcrendszer. Igen, azt olvastuk ugye reggel a műzli. Mi a szar? Miért versz hátba? Gaming kanál és ti most mit csináltak? Az új dolgokat nézegetjük.
Tényleg, és hogyha az erkélyről... Kitapostam a kertedet. De ne taposd ki a kertemet. De nem vert a Gernes a hátszatőről. Wow! Nice. Na, mi lapáttal simítom a füvet? Azt mindjárt megnézem. Mi együttéssel lecsaptam az ajzét? A csontváznylast? Azt please adj modi joga, hát ha ez ilyen egyszerű lenne, gyerekek. Akkor 40 modim le. Vonatról köszönök be, Csöcslődj Guszti! Szervusz Benny! Hogy vagy és mi újság? Igen? Micsoda? Csak mondtam, hogy jöttek be ugye új nyílak is, egy csomó fajta tudsz. Csomó új nyíl, igaz? Igen, hát ugye az update becsületes neve Combat Update. Tehát harcászattal kapcsolatos dolgok változtak. Mit keresek itt? Egy lapátot akarok csinálni. Készítsek addig valamilyen szexi pajzsot. Hallgass a pádra, mert rákerülsz a lapátra. Ide, ide, ide. Ide. Várj, meg akarom nézni, írtam Macseka ezt a fűsimítás dolgot. Nekem a fűsimítása érdekel. Meg akarom simítani a füvet. Azt írta, hogy lapáttal a füvet simítod. Én ennyit tudok. De mivel van nálam 2 csont, ezért csinálok csontport, rakok ide egy csomó füvet, és megnézzük, hogy mi a tököm a fűsimítás. Most csak rácsapok? Nem. Nagyon király. De vagy csak szivat? Szivat, mert rosszul leszek. Huszti, nekem nagyon laggol, írja meg. Jobb klikkelj rá, Guszti. Jobb klikkeljek rá? Jobb klikkelek rá, nem történik vele semmi. Nekem ilyen izé lesz. Eltűnik róla a fű. Miről? A földről. De... És most mi, akkor megszűnt a kapa? Hát nem, nem olyan lesz. Ja, hogy csak simán leveszi róla a füvet? Tehát ebben nem lehet ültetni akkor magot, igaz? Várjál, szerezzünk magot. Itt van nálam répa. Próbáld beletenni? Nem lehet. Aha, tehát ez akkor nem ugyanaz, mint amikor kapálsz. Belét teszem. Belém teszed? Várjál, várj, most csinálok egy kapát. Most megnézem tényleg, hogy néz ki a kettő egymásra. De igen, de tényleg látszik, hogy... Figyeld! Ez az, amit a kapával csinálsz, tehát ez rendes ágyás. És így meg csak simán leveszi róla a füvet, aha. De ezt nem lehet megkapálni, Guszti? Várjál, igen, és ezt most pluszba megkapálni. De levesz róla, tehát így meg is De ez mire jó ez a fajta föld akkor, Genes? Szerintem csak ilyen szép, vagy nem tudom. Hát de mi ez kinől egy idő múlva? Ugyanúgy, mint amikor... ez ilyen út, nem? Mi földút, mi? Mert ugye, ha leraksz egy földkockát, az se úgy néz ki. Tehát nem ugyanaz, most ugye... Várjál, de ami nincs fő, azt nem csinálja meg ilyenre. Nyugodj már meg, te szemétláda zombi. Látod? Tehát ami nincs fű, azt nem tud megcsinálni ilyenre. Földműveleti tesztek vannak. De... Szervusz Sanyix! Szervusz Two Boys nem is lehet itt már. Csinált egy másik, akkor 156-an vagyunk, gyerekek, üdvözlünk mindenkit. Mivel ilyen szép sokan vagytok, mit szólnátok hozzá, ha mondjuk olyan 160 felhasználónál kidobnánk egy kulcsot? Egyelőre csak így random. Kérdés most még nem teszek föl, az csak esetleg a úgymond nagyobb értékűeknél, vagy valami hasonló. Meglátjuk. Guszti, laggol a live. Valaki meg azt írja, nem laggol. Gyerekek, ezt frissítsetek, vagy valami, tehát hogyha a többieknél nem laggol, nálatok meg laggol, akkor ott valószínűleg valami hiba az önkészülékében hasonló kezdetű mondatok vannak. Nekem is bagol a live, laggolsz, írja Get Live. Na gyerekek, most akkor próbáljuk már meg egyöntetően eldönteni, hogy laggol, vagy nem laggol, vagy egy csomó ember még nem frissített, még mindig esetleg a legutóbbi mondjuk OBS állítás közben, vagy akármi. Nekem semmit nem laggol, írja Nevermind. Aha, Guszti, igen, más felhasználnak. Igen, szia Guszti, mi a helyzet? Szervusz Etarox! Dedralmos barátunk! i7-es gépen nézem, 60 megás nettel frissítettem és laggol. Gyerekek, valaki sokkal szarabb gépen néz, és neki meg nem laggol, úgyhogy sajnos ehhez nekem valami kevés közöm van, akkor tessék a YouTube-nál benyújtani valami panaszt, vagy akár. Puszti, engem már észre se veszel. Ne haragudj, 156 ember van ittben, és közben próbálok valamit a játékban is csinálni, tehát elnézést. Miért van Sityunál csontvázló és rajta nyilasok?
Igen? Igen. 161 néző, 163 néző. Gyerekek, Genesz, akkor valamelyiket a meg annyi kulcsunk közül, de a címét először mondjuk írd be, vagy nem tudom, vagy mondd meg. Válasz ki egyet, rád bízom, valamit válasz ki, és akkor betesszük, mert 161-en vagyunk, és az előbb még följebb is, 163 is volt, mondta Zoli. Úgyhogy, akkor melyik megyében van? Veszprém. Csak a kép megakad néha, ha nem. Most a kép nem is akadhat, mert most csak állok és nézem a kemencét. Szerintem a laggolás internet függő, írja Papi kicsi Kolbia. Mik jöttek az új frissítéssel? Kanál is. Hát, kanál is. Itt van rajtam ez a szárnyszerű dolog, amivel tudsz siklani, méghozzá egész jó, főleg nagy hegyekről lefele, akkor két eszközt tudsz berakni most már a kezedbe, ezt is meg tudom talán mutatni, változott a harcrendszer, tehát így néz ki a dolog, most látod, egy bal kezemmel kapa, a jásó jobb kezemmel kapa, úgyhogy ennél nagyobb földművesre nem is lehetnék. Két kézzel csinálom a siklást, azt meg tudom mutatni, mert a siklást most még királyabb lett. Igen? Ja. Még, mert most mi történt, hogy királyabb lett? Semmi. Semmi? De Semmi. ez, hogy végre jó idő van, ez király. A csónakot reworkölték. A csónakon is változtattak. Úgy gyerekeket, akkor van mit megnéznünk, Pusztia, hogy teljesen írtam, úgy jó lesz a kód. Le, evező aztán. De nem akarok letálcázgatni, most nem akarom letálcázgatni, mert hát tényleg nem Ott akarom elbaszni. A játék címe az Russian Horror Story. Russian Horror Azt Story. oda is írtam, aztán 2 pont és a kulcs. Jó, de most már, hogy bemondtuk, nem kell, tehát nem, csak simán írd be a kódot. De odaírhatod, tehát én ezt rád bízom, de ez Genesz csinálja, úgyhogy... Guszti, a Sityú-háza mellett van egy jobb csomó. Ja, elviszi. Várjál, lesiklok oda. Ne gyere vissza, ne menj nekik. What the fuck? Mi építettetek egy ilyen siklóállományt? De durva. Gyerekek, Genesz kirakta a kódot, aki tudja mi ez, vagy ha akár nem tudja, de kő neki egy ingyen játék, akkor lehet hamar, villám, gyorsan bejegyezte. És nem ez az utolsó, mert lesz még, tehát elég sok kulcs van Vizildulnak, és jó pár egyéb emberkének, nézőnek köszönhető. Miért repültem néha ilyen nagyot? Vagy mi van velem? A hátadon lévő szumóvia. De így, és duplán nagyot tudok ugrani? Mi a szar? Szerintem van még vele valami probléma. Ja, van még azt írják, hogy 2 személyes lett a csónak? 2 személyes? Ne gyerekek, azonnal csináljátok egy csónakot. Hát behalok komolyan. Ez tök király. Mi ez a 2 arany? Ja, ezt előbb raktam. Na szóval figyelj. A Sityú mellé kell siklani. A Sityú mellé? De itt megölnek a csontváltóval. De a vízbe? Igen, tehát a vízbe, a Sityú... Genesz, csinálj reggel! Most fogunk siklani a hegyről. Amúgy összetörtem az összes csónakot, csak mondom. És komolyan? Nem, vicceltem. Gyere le egy picit. Igen, én ilyenkor lélekben mindig készülök. Mit kell csinálni? Ja? Bocsánat. Miért ilyen? Te csak... Ennyire izék vagy? De várjál. Az előbb voltam bányászni, hiszen ezek pont nálam voltak. De várjál. Ja, aha, nincs kiolvasztva. Nincs. És akkor innen ugorjunk. Enchantment, mi? Mit? Igen. Nem, biztos, hogy úgy csinálta. Na, figyelj Patrik, akkor 1, 2, go! Jó, csapodjunk a vízbe, Oh, I believe I can fly. Jaj, ne. Már féltem, hogy neki csapodok össze. Ez csúnya volt, Nagyon gyorsan, menj, musszam már föl. Ugye innen látni, mint egy meredező valami. Mint azt a siklópályát. Nézzél be a Sityúnak a kertjébe, Guszti. Ugye, benézek. De tényleg furmás, hogy néznek ki a csónakok. Yeah, believe I can most fly. hol a tervező, vagy nem tudom, addig is volt? Yeah, believe I can touch the sky. Nem volt rajta, tehát csak sima kis valami volt, az egy ilyen ülőkárszerű valami, de máshogy is néz ki, meg lett lökve szerintem. Próbálj beleszállni. Ide nézd be, Guszti. Hová? Mi az? Ott. Mi a szar az? Ezt mondtam az előbb. Mi az Isten haragja ez, gyerekek?
Csontvász paksi. Azt a rohadt életbe! Azt még lő is, Azt mondom neki. Minek kereket hámhúz? Megtémem. Te szörny! Azt mondom neki, mondom az asszonynak is, hogy minek kellnek a csontlónak hámhúz? Na már témelem. Gyertek témelem. Jó van, csak Krisz látta ezt a részt, úgy néz ki. De mi a szar? De hát ez most hogyan lett? Ezt lekértétek? Dehogy. De egyébként ugyanolyanok, mint a sima lovak? Mi nem tudok bemenni a Jó sok HP-je van. Állatokat, falusit, meg mindent be lehet rakni a csónakba másodiknak, írja Benedek. Nice. De nem tudok, na. Ez az, itt vagyunk! Ezek lehet amúgy, hogy... Nézd, de ott megy a meleg csónak, Ott megy a meleg csónak, figyelj, the love boat. Női karakterrel A love boat. Akkor nem... Nálam láthatatlan volt. De gyerekek, javult, tehát végre nem lóg ki az ember lába a izéból. Nagyon egy picit alul. De ez király így, ez királyság. Patrik, bírsz vele? Jaj, véletlen bevettem egy csomót a cuccaidból, mert gyere ki. Speedboat run. Nem tudlak megütni hátulról. So fucking éhes vagyok. Guszti, honnan szedted le? A Minecraft.net-ről. Egy bizonyos fejőpénz ellenében. Lehet, hogy Gamageren is megtaláljátok. Guszti, éhes a karakteret. Igen, feltűnt, és sütöttünk húst itt a Sityú kis kérójába, Sityú kicsiny szerelemházába. Úgyhogy benézek, mint a nőgyógyász. Amúgy enchantot tudtuk ti is csinálni. Most ott hajóban nem éhezik a karakter. Házad mellett. Ja, az király. Puszi, mikor lesz Deadram? Tudok én is jönni? Jaj, király! Szabó Peti. Nem? Repülök vissza. Puszti, faszák voltatok Bennivel GT5-ben, hasonlót csapathatnátok ismét. Így van, Benninek is nagyon tetszett, és nekem is nagyon tetszett, hogy ő mindenképp lesz olyan csöcsölégy szopogatós live, mert... Hát akkor nagyon szoptam, csecset, meg kocintás volt, paplova grade volt, minden volt, király volt. Csetszopás volt a legjobb része. Én is azt szerettem. Ez nehéz volt összehozni, ugye nem láttam, hogy mennyire kell előre, és még dőj előre, már így döltem el a székkel lassan. Ja, nem jó felem. Csücsörítve beszél és ilyen... De aha. Azért volt. Azt megszerített egy csontváltót a gyerek. Megszerítette? Azt mondom neki, minek szelídítesz meg egy csontvázlóvat, te gyerek? Amúgy nézem, mennyi HP-je van? Minek? Lónak? Hozzá hasonló. Mi a szar? Hát majdnem a harmadik sor is teli van neki. Illetve, hogy egyáltalán létezik harmadik sor. Én ilyen másfél soros lovakat láttam csak. Én azért láttam, egy sor meg kettő. De ezt úgy kértétek most le, vagy ez mi az? Nem, én is csodálkoztam. Az előbb mondtam, hogy itt egy pár ló, mondtátok, hogy zsír. Hát de akkor még volt rajtuk bőr, vagy mi? Nem, mondom, csontváz volt, és mindegyiken volt emberke, csak aztán az egy maradt. Gyere a szex csónakba. Ben vagy, ez kiült be mögém a szex csónakba, Genesz? Akkor Genesz, te adod a löketet. Patrik, gyere a szex csónakba. De, és az jó, Genesz, végül az irányításra is jó. Még lehet vele tolatni is. Jövök, Mr. Néra! Azt mondom neki, minek jössz be a csontlóval a vízbe, te? Ám, de... Kurva életben nem tudok eljönni. De Genesz, nagyon jó lett az irányítása, próbáltad? Tehát ugye ez nem ilyen volt, ez nagy... Valljuk be, a csónak irányítás az nagyon ratyesz volt, gyerekek. Az nagyon ratyesz volt, ez így most már nem ratyesz, és úgy néz ki, nem is törik szét mindentől most már. Neki csapottam egy ilyen undorító izénak, és szétszakadt. Aha, undorító izék. Hát polipnak. Abba te vagy, Krisz? Nálam üres. Nálam ilyen szellemcsónak. Krisz itt áll a parton nálam. De nálam is a parton. Bugolunk. Szállj ki és... Oké, most helyre, ülj be megint. Átvettem, hogy kell. Jó, na most király, na várj, mögéd lök a szex csónakba. Azt mondom neki, minek ülsz mögém a szex csónakba, te Loch Nessi szörny. Oké, így jó, így királyság. Muszáj, megint lesz kora reggel? Lesz, hát ha más nem, a műzli az mindig van. Nem, egyiknek nem volt. Letöltsem, mehetek? Hát gyerekek, nem tudtok, már végül is 2 ember befér még. 6 fős ez most csak, tehát ha valaki még gyors és bejön, jelszó nincs, nem Genesz? Szerintem nincs. Nincs jelszó se. Csak nem tudjátok az IP-t. Genesz, tedd majd ki nekik akkor az IP-t.
a két szerencsés ember hamar connectel, akkor még be tudtok jönni. Tetszik a kanyon? És akkor, aha, jól tolod, Krisz. Szeretem, hogy mozog a lapát, rúdja a kezedben. Nekem itt álltak a parton. Annálhajó, írja Tomi. Tehát annálhajó. Igen, tehát hogyha kiszállunk, akkor helyre jön. Nem tudom. Igen, ez betolta az IP-t, ha valaki esetleg be akar jönni itt körbenézni. Eltévedünk, csak Krisz. két ember tud. Veszélyes vizekre evezünk. Én már évek óta vezetem ezt a hajót. Évek óta vezetem ezt a hajót? Körülbelül 5 perc jutott. Niki Jánusz már itt. Niki Jánusz, yeah! Furcsa is volt, hogy nem volt itt. De hallod, ő már a szerver elindulása előtt bejön mindig, tehát... Niki Jánusz nagyon megvasztott a port. Nyugi, Guszti, visszatalálok. Én bízok benned. Guszti, merre is voltam? Erre, ugye? Aha, és na jelöljön a Loch Ness szörny, mert levámol minket 320 forinttal. Tényleg, Patrik, lehet csak azért nem volt itt, mert más volt a port. Ezt mondom. Ja. Miért? Lehet, hogy ahogy kiírta a Guszti, egyből itt nyomogatta a refresh-t. Ja, lehet. Guszti, ugorj le valahonnan nagyon király. Igen, tudom, próbáltuk már. Guszti, meg fogom is még. Genes, please, TP, mondja Niki Jánuszra. Guszti? Tessék, mögött. Szerinted eltévedtünk? Ott nem, várjál, kiásom, várjál. Nyugi, nem, biztos nem. Merre mentetek? De miért ne? Azt mondom neki, kiásom én onnan azt a izét, de most miért nem ásatom ki? Mert mindenki úgy, de nem erről jöttünk szerintem. Hát tök jó lett volna, hogy kiásom, és... De is eltévedünk még jobban. Nem, mentünk volna tovább. De jó. Mehet vissza. Valami tank. Ezt miért nekem adta a TP-t? Azt írja Papi kicsi Kolbi, a nálhajó Genes betolta az IP-t. Igen, itt ilyen dolgok vannak gyerekek. Jó, felmegyünk asszak. Ahogy vagyunk a kanyomba. Azt mondom neki, minek tolod be azt az IP-t olyan mélyre, ha szétcsakítod a vagináját neki. Mi az, És akkor Patrik? most felálltuk. Hogyha nem látjuk őket. Vége! Nem tudom. Kit? Mert mondom, én sem láttam a Kriszt. Akkor átveszed a hajót? Nem, ültem hátul, mint a jó kisfiú. Gyere. Kiugrottam belőle. Ugorjunk már le. Onnan a meredező pénisz izémból. Várj, ne, hát beülök mögé a sex boatba. In the sex ship. Akkor ide így bedvitt. Fucking sex ship. Az mi, úgy befaroltad, de hát mi a szar? Hoppá! Sebastian Lő Boat Rally. Szállj már ki a... Na. Miről szól a Duma? Kérdezi Sándor. Ez jó, ez tetszik. Miről szól a Duma? Lesz-e ma még suna? Hogyne, 2 is. Azt mondom neki, minek 2 suna, amikor egy is elég. Mikor egyel se bírunk el, basszol. Ja. Szevasz, Mage. I'm glad you are here. In the fucking livestream. Listen you rolling. Genes, csinálj egy morningot. Versenyező ki meg tovább, Guszti. Megnézzük, ki tud messzebbre szállni? Figyelj, nyíl egyenesen, tehát ne is Genes, állítsd el az esőt. Ó, nagy Genes istenség, imádkozunk, állítsd el az esőt nékünk. Abba az esőre. Yeah. Na, srácok, akkor nézzük meg, hogy azt mondja, 1, 2, go! Nem jól csináltam az indulást, lóg a csákányom, vagy a kapám. Minél messzebb, valaki ott ment len, lehet, hogy Niki Jánusz, mert ez a Raptornak a háza. Raptor házán még, egy nagyon picit még föl lehet neki húzni. Visszafele, hogy jövünk gyerekek, kellene egy másik hegy, nem? Hát innen most kell megint egy hegy, amiről meg visszamegyünk, mert... Ó, nyerté, feladom. Ti siklatok itt? Gyerekek! Én idáig jöttem, hol szálltál le? Hát picit előtted. Így húz, mindig így, mikor jó nagy sebessége, húz kicsit hátra. Kicsit előtted, Figyelj, ott az a kis domb. Lehet, hogy az elég ahhoz, hogy hazáig elmenjünk. Megnézzük, hát milyen meredek. Vagy átalakítjuk a hegyeket, hogy így tudod, így kiváljuk a fölösleges részt, hogy elég meredek legyen a dolog. Közeli helyeken. Dombokon, dobozos hely neked. Kilefetyelt kőbányai üvegében. Kilefetyelt kőbányai. Annak úgy teljem kell, Guszti. Nekem, hogy szálljak, kell egy vicces cigi, mondja Reaper. Hát nekünk elég ez a köpönyeg is. Szénaszalma a köpönyeg, szívjad ki a tejedet. Idd a tejemet.
Miért én nem meg? Azt mondom neki, minek akarod te meginni az én tejemet, te? Csöcsölötty. Masszus, a Benny mindig, mikor bejelentkezik live előtt Facebookon, ilyen 5 másodperces videóban. Sziasztok gyerekek, én Benny vagyok, játékos, mit tudom én, lesz live, hozzatok csöcsölöttyöt, ez kell. Hát ez kurva nagy. Guszti, nézd! Mondjad, micsoda? Itt egy kurva nagy torony. Távolba. Ott jobbra. Te merre van a haza? Hát jobbra nézd. Hun van a hon? Arra van amúgy a haza. Jobbra. A nagy torony, nem látod? Nem látok én tornyot. Látod itt a nagy tornyot. Várj, hegyen egy tornyot. Nincs torony. Ott van, csak nem láttok addig el. Jaj, tudod mit csinálok? Tudod mit csinálok, gyerekek? Igen. Van nálam 64 darab kő. Csókolom. Ja, de itt már valaki megy, baszki. Hogy a francba? Hogy kerültél rá? Mi a szar van itt, várj? Be tudjak menni? Úgyhogy mindenki szól. Mi? Hát mindjárt szórok le 40 darab követ, várjál. Túl magas nem kell szerintem. Csak valaki majd álljon be Iránba. Szórom le a követ, figyelj. Szarom le. Álljon be Iránba. Várjál, nem én túl magas, Patrik? Te vagy 10 darabot. Várjál. Micsoda? Várjál, hát Igen, ez gyere ide. még 15-öt leszórok. Remélem az elég valameddig. Jó, így elég, magasabb ne legyen. Krisz is tudjon följönni. Figyelj, Krisz. Ha? Még érkeznek a... Itt vagyok. Ja? Ez most Hol? elég igen ez. Elég ennyi? Vá! Ne lökjél. Mi? Már lehet lökni megint? Igen. Visszatették a lökést? Igen. Ó, shit, gyerekek, akkor vigyázni kell. Na, ott a ketszó. Addig kéne. De erre majd kell rakni egy létrát, gyerekek, erre a toronyra ide. Merre van a kettő, Patrik? Amerre nézel? Nézz arra, merre van? Arra van. Arra? Jó, na. Arra. Mert nem tudom, nekem a Weave Distance most lehet, hogy nincs nagyra állítva, vagy én nem tudom. Igen, ezt tudsz adni kaját? Vagy... Ja. Várj, mi van? Rakd már lesz a szaros üveg, teszi. Na, srácok. Várjál, igen, ezt megépítezik. Mentem. Ja, ez a sárga virág kell. Megyek én is, várjál! Én is. Elkuttam. Én azért nyomva tartom a biztonságot. Patrik, oda! És akkor onnan meg megyünk tovább. Kapálózok, nem tudok már. Ja, elég egyszer benyomni, és utána úgy marad. Oh, nice. Menj már innen. Ja, mert én egész ideig úgy nyomtam a space-t, mint hogyha ilyen muszáj lenne. De durva, de a többiek hogyan száll? Leugrottatok már? Nem. Akkor várjál. Föntről igen. Ja? Menjünk fel a izéba majd a faház tetejére. Fász tetejére? Szerintem már nem férnél már be, Bence, csak, mert vagyunk... hányan vagyunk? Nem is érzi ki. Meg vagyunk 6-an, és nem nagyon akarunk többet, mert ne legyen rectification a streammel, meg a szerverrel, meg semmi. Úgy néz ki, már a hangcuccot se bírta sajnos, de reggel a mitológiában tökéletes volt. Úgy néz ki most. Ezt nem is erőltetem addig, amíg nincsen egy capture card, vagy egy még komolyabb masina, vagy egy külön streamer gép, hát ott még nem tartunk shinisztikusan. A haza az most arra fele van. Igen, ez 50-kor tolj be még egy kulcsot. Olyan sokan gyűjtünk ma itt össze, hogy megérdemelnek még egy kulcsot ezek a srácok. Majd, ha 50 lesz. Szervusz Gábor! Jó, szólok. De nem már! Cseszétek. Azt ne. Mi? Én vagyok. Aj. Leverjek neki egyet? Leverek neki egyet. Az ki? Az ki volt? Kit löktetek le? Nem tudom, de... Egyik néző? Nem meghalt valaki? Ott halt meg a szemem láttára a Pali. Utána löktem a Krisz. Ja, Krisz, lelökted? Patrik vízbe este. Utána át is raktam kreatívba. Jó, hogy lelököm. Itt miért nincs mint Twitch-en? Micsoda? Micsoda nincsen. Igen, picit hadd nézzelek titeket kommentelők, én szeretek veletek foglalkozni. Lesz még ma valami live? Szerintem még egy lesz, mondjuk legyen 9-kor, ezt 8-kor lezárjuk, jó? Nem tudom, hogy mi. Prepike szólt Genes, hogy így kettőzni akar. Csak ugye az a baj, hogy az kellene... Igen, de kellene még egy néző vagy valaki, mert... Vagy Prepikét ketten se tudjuk elverni? Nem tudom, hogy... Majd még most ráírok stream után, hogy akkor oké lenne 9-kor egy H2, csak az a kérdés, hogy most akkor milyen felállásba? Vagy hogy beteszünk egy botot... Vagy kérdezzük meg, vállalja. Vagy free for all? Csak tudod, az olyan, hogy mindig egy ember rácseszhet, hogy ketten támadják. Hát szerintem akkor ketten támadtak mindenkit, amikor így 3-an voltunk. Igen, azért mondom, hogy az azért nem jó. Krisz, miért lettél? Az nem. Ki? Én? Ott se vagyok. Igen. Nem akkor vagyok kilökött le Genes. Én nem.
Nincs kapasz Igen. már, mint Twitch-en, vagyis Engem nem... előtt. Ja, Genesz. értem. Te volt-e? Genesz, még 3 perc, figyeljenek a chaten lévők, mert érkezni fog a kulcs 3 De perc direkt múlva, előttesek. amit nem tudom, hogy mi, de érkezni fog. De nem lehet innen kiugrani rendes. Ja, tett ide egy párkányt? Mi már havazik? Havazik már mi felé. Gyerekek, mi a szar? Várj, nem is erre van az otthon, nem is erre van az igen, otthon. azért mondom. Várj, én most lehet, hogy jó fele megyek. Hát Vagy most lehet, jöttél hogy oda, ahonnan kurvára tudtál indulni. nem jó fele megyek. Vagy nem jöttél vissza, Guszti? Nem, én elrepültem a faszba. Genesz ide tudod hozni hozzám? Ja, tépész vissza. Körbeszálltam, de erre nem volt se. Egyébként nagyon jól működik. Mi a szar? Nyugi, csak itt vagy, nyugi. Oh my fucking god. De Szóltuk, Genesz, hogyha indulhatunk. szüntesd meg a havat, szüntesd meg a nyafogást, szüntesd meg a csacsogást, Tegyél legyen. nappal. Tegyél nappalt. Nyerjétek már a kulcsot, nekem nem kell, mondja Károly. Tényleg szólj, ha már annyi van. Gaming kanál, Skype PvP-zzetek, létszik. Skype PvP... ja, a Skype blokkot próbáltuk valamikor, Skype PvP-t azt hiszem még nem. Na, akkor aki tudja merre van az otthon. Nagyjából arra, amerre mutatom úgy a nyilacska. Milyen nyilacska? De indulok. Ja, indulj, menjek utána. Mi van? Ah! Gyerekek, lávába szálltam. Wow. És most belementem a vízbe. Meghaltam. De nem tudom, hogy miért, valamiért nem aktiválódott időre. Nekem sem, hogy nekem 3-szor kell benyomnom Fú, most. gyerekek, valami iszonyatosan nagy kábel gyötörhet engem. Tehát már tekereg. Ki akar jönni nagyon. Fú, nagyon rossz. Azt mondja Patrik, 50 van már? azt mondom neki, minek tekered benne a kábel, te Loch Nessi szörny. Minek kell neked H20? Az kurva jó az a öregházasban, amikor ott tolják. Azért, hogy ránéz közben a feleségre, nem igaz? De így volt. Mi itt van az a furcsa föld? Mi út van? Nem én lopom a búzzát. Oh shit. Azt kérdezem. Öcsém, hogy szágudok a kanyomba? Én nem lopok sem. Oh my god. Oh nice. Fucking nice. Mi van? Csak répen a Mi segítőt van? keresztbe. Nem is Amúgy találtam. vágod, itt a dínyje. Most ha leszed a dínyét, akkor az a semmi probléma. Itt a Megcsalsz, creeper a bazd. kertbe. Mi De van? miért rántott hússal püfölöm Mi a van? földet már? Ne! Nincs baj. Alig történt baj. Alig történt baj. Felrobbant a félház, alig történt volt. Ki ez a Pali? Nem nagy baj, csak egy pici. Nem az én házam, az a lényeg. Nincs is házad még, nem? Azért mondom, hogy nem az enyém. Figyelj, szépen visszaépített, semmi probléma nem. Már kész. Gaming kanál és te vagy a legjobb, köszönöm szépen, ezért mindjárt kaptok egy kulcsot. Genesz 50 van, most nézem. Akkor Genesz küldi a kulcsot, figyelem. Ott a kulcs, gyerekek, Bloodbath Kafkaz. Életemben nem hallottam ezeket, de ingyen van, vigyétek. Aztán ígérem, egyszer eljön az idő, amikor a Far Cry Primalokat szórunk ki. Az jöhet ide is. Az jöhet ide Amikor is, már ugye? 1 euró lesz. Mikor már 1 euró lesz 15 év múlva Far Cry Primal. De mi Ilyen 2 emulátorokon euróért fog csak osztogatjuk. futni, mert annyira bratyinak számít majd, hogy ilyen nagyon ilyen free to, tehát ilyen ingyenes kis így kiadják ingyen, hogy tessék, mert ez már 15 éve megjelent. nyomjuk már. Böngészőből toljuk, ha a Primalt annyira ratyasz lesz, akkor kiosztuk. Kíváncsi leszek, mikor érünk odáig el. Hová? Jövőre. Úgyhogy... De merre? Ja, hát... Lesznek olyan játékok. Ja, mondjuk igen. De Viszont az most még néztem, siklott. Genesz, hogy a régi Prince of Persia is tudod, hogy van ugye böngészőből. Szerintem... Ja, azt láttam én is. Így akkor lehet neki fekszek annak. Egyik live a végtolom. Tudod, egy live alatt elvileg, ugye ott számol vissza az óra, és 60 perced van végvinni a játékot, ugye? Ja. Ha jól emlékszem. Azt így le kéne Ó, megvan! Megvan a meredező mak. És így oldalról pont úgy néz ki egyébként. Na, hogyha megnézitek. Mansion is fönn van, csak az a baj, hogy a Nintendo-s verzió. Jó, majd én azt megoldom, mert ugye azokból akarok live-on. Tehát a régi kedvenc játékaimból mindig fogok live-on. Azt mondd be azt, hogy Biszi baszi bassza meg! De most nem sikerül a Cartman hang. A Bennynek jobban megy. Én is szoktam tolni régen. Meg a Family Guy is, az azért. Azt jól tolta az angol Petert.
Meg az volt a legjobb, amikor beültünk egy hippi buszba, és akkor neki állt tolni gitárra, meg énekelt hozzá, ott a homokos parton. Egy Gyötőalba. Guszti, komolyan. Mit? Szia Guszti, végre live. Igen, és 8 perc múlva zárok. Takó. Ki kapta a kulcsot? Ki kapta a kulcsot? És majdnem kérdeztem, hogy és mi az? De hát a címét láttuk. A Krisz kapta. Én is majdnem, csak pont addigra, amikor betöltött volna, elvetted. What? Mi? What the fuck? Ma háború megy a kulcsért? Nem tudom. Guszti, lesz Dead Run? Igen, valamikor majd igen, de ma nem. Ma nem, mert most múltkor sokat. 24 órás live-ba azt is toltuk papival, és... Jaj, gyerekek, nektek itt külön nem meséltem a Szalai is dolgot, hogy be voltam szarva, mi? Miért voltál beszarva? Hát mert csak bejön a Szalai is TS-re, és követem úgy 2 éve mondjuk, meg mondhatni rajongó vagyok, és a Paplova meg benyögi, hogy ő elmegy kakálni, vagy arcot mosni, vagy nem tudom hova, és akkor én meg ott maradok az Istivel. És akkor így ném a csönd. És akkor mondom, hogy... Mondom... Hát Isti, te mit fogsz ma csinálni? Hát Gusztikám, videót kéne vágni, meg ilyenek, tudod, ilyen Isti sem mondom, nem már mondom, hát mi a szar van itt? De jó volt, párszor szétlőtt. Mi is szétlőttem párszor. Utána el voltunk már, csak így hirtelen, ahogy lelépett papi. Na mondom, jól van. Itt, hogy a Istivel, abszolút nem tudom, mit kéne neki mondani. Ez először így... Lehet mondanom kellett volna neki. Azt minek jöttél be te ide, Isti? Ham, 20 ebbe a TS-be. TS-be! Ilyen traktor a TS-be nincsen, gyerek. Ja. Vagy Patrik. Így is kiégettük egymást párszor. Így itt vagyok, de miért mi van? Ott mennyi reményjáték, már 2 is volt. De hasadról vissza tudsz pattanni és tudsz tovább repülni picit. Ilyen jó gyerekek vagytok, hogy 150 pluszba vagyunk gyerekek, nehogy a végén betoljunk még egyet. Nem, tudjátok mit? Lehet, hogy most, lehet, hogy a következő live-ban, mi fingom nincs, hogy mi legyen. Betoljuk még egyet? Most nem volt elég az... Aki eredetileg titeket iratkozzatok fel, aki feliratkozik, arra én is feliratkozok. Jó, én feladtam, hogy ezt megpróbálom az emberekbe ezt elmulasztani, mert nem lehet. Úgyhogy ez így marad. It's like that. You can do nothing about it, man. So fucking sad. Mit csinálok egyébként? 54 van gyerekek, most már így bucsisztikus dolog lesz, bucsuszkodusztisztikus dolog. Nézem így a kommentjéteket, kicsit dumáljunk közben. Még azon gondolkodok, hogy mi van még, amit nem próbáltunk esetleg. A Wingsuit-ot néztük, Elitrát, bocsánat. Kétkezes dolgot, azt láttuk, hogy milyen ez majd nekünk jó lesz. Igazából a shadert várom ehhez is, gyerekek. Tehát nagy valószínűséggel akkor lesz megint Minecraft Live, amikor már az 1.9 is támogatja a jó grafikás, árnyékos, shaderes dolgot. Akik régóta követnek, azok tudják, hogy miről beszélek, vagy esetleg valahol láttátok máshol. Még egy kulcs, please gaming kanál is, majd a következő live-ban. Jó? Minek neked még egy kulcs? Bedob Barnabás, írd be Google-re, Minecraft letölteni. Mi hogy csúnya dolgokat, na most. Guszti, jetpacket. Jetpack, ez micsoda? Ez mi ez, Genesz? Ez az ember. Guszti, menj az ja, ez így néz ki. Patrik meg beveri ide a fejét az erkély szélébe. Mit csinál? Nézd a lépcső alá. Mi ez? Minek vannak kis tyúkok a lépcső alatti gardróbba, gyerekek? Eldobáltuk tojásaidat. Nem már a tojás, akkor én is hozzácsapkodom őket a falhoz, hát ki kell belőlük egy... Ki kellett egy... De ezt miért okádod magadból a izét? Ez az tolja így magából a izét, és sült, milyen francot. Folytassátok a Don't Starve-ot. Patrik? Akár, esetleg ezekkel a karakterek. Jason, akarsz jönni, vagy te hogyan melózol, mikor kell pihenned? Figyelj, az is lehet, hogy villámgyorsan lezárom a live-ot, és fél 9, csak nagyon gyötör a kábeltársaság. Kábeltársaság gyötör. Lehet, hogy Jason, írd meg légy szíves chatbe, hogy a 9 óra az neked nem lenne késő. Vagy Patrik, neked 9-kor elkezdjük, mit tudom én, szerintem 10-kor már végzünk is. Vadulunk 1 órát a Don't Starve-ba, és aztán lesz kulcsosztás, lesz magsimogatás, kakaosztogatás, minden mi szemszájnak, igen. Kakaosztogatás, ez a Kovbolyok koncerten szokott lenni.
Huszi, nem lehetne Dedrám, nem lehetne, mert a 24 órás live-ba is már a könyökünkön jött ki az egész. A gyerekek a változatosságra valamilyen úton, módon figyelnünk kellene. Age of Empires írja le valaki magyarul. Meg kell csinálnom, mert a modok meghaltak, addig szüljél, mondja Jason. Jó, szerintem olyan addig megszül. Ki az Isten ver? Miért ver engem a... De nem is én! Mindig bántod. Orba is megkergetsz. És hallom, hogy nyomja a gombot. Parkűrösnek születtem, csak mondom. Hát akkor most elvileg ez túl kell, hogy éljed, hogyha parkűrösnek szület. Túl is élet. Amúgy nézd, újra írattam ennyi. Mi régóta? Ki gyújtotta ki a házat? És ő maga is begyulladt. A Sityu házát valaki kigyújtotta. Mi a franc? És de ő maga is kigyulladt, érted? Akkor leég az erdő is. Mindegy, betöltjük a menetést. Tehát igazából visszatöltjük a mapot, az kész. Nem, de ki volt az ahol? De azért ki vagy te? Begulladott a... Mondom neki, minek gulladott be az a ház ottan? Itt volt a wingsuitja is. Ez nem biztos, hogy... Ez ki volt? Ki az... Sityu, ha ezt most látnád. Begulladott az haz. Begulladott az haz? Hát de most begulladott az haz. Ki gyújtotta fel a házat? Begulladott magától. Úgyhogy nézővel meg volt beszélve most 5 körülre Age of Empires 3 azzal mi van? Igen? Mit tudom én? Nem tudom, azt sem tudom milyen nap van. Teljesen őszinte legyek, nem tudom milyen nap van. Megnézem a laptopon, hát ha kiírja nekem. Kedd van? Holnap szerdára 2 órára van, nem tudom, emlékeztek a Sasha Grey-re az Arkból? Hát persze, hogy emlékszem. Na, ő hívott ki Age of Empires 3-ba egy párbajra, úgyhogy azt lezúzzuk így 14 órás kezdése. Erre emlékszem, gyerekek, másra nem emlékszem. Sorry. I'm so sorry. Szegény Sityu, mondja Reaper. Hát igen. Honnan szedtétek le az MC-t? Minecraft.net. Vedd meg. 5000 forint ellenében. Jól van. Jó étvercsi, hogyha lépsz. Srácok, zárjuk a live-ot, így szépen így Inferno lehet látni. Most csak mondanám, hogy 1-1 az állás. Milyen 1-1? Hát az ölés. Ja. Ja, csak mondom. Csak azért mondom, hogy nézz körül, mert elszaporodtak a csirkék nálad, ahogy látom. Megnézzem azt meg mennyi van, és akkor lezárom. Olyan, de hogy csak ilyen... Age of Empires legyen. Ennyire szeretitek, gyerekek, lesz, mert ugye Jason jó voltából tudtam tolni a mitológiával is, és szerintem azt betoljuk valamikor. Én valamikor éjjel betolom, de hát az a gond, hogy ugye ti akkor... Hát igen, az igazságtalanság igazából suli sokkal szemben, bár vissza tudják nézni, tehát... Na hol a házam? Ja, erre van a házam. Ja, ez egy nyírfa erdő, ez nekem nagyon tetszik. Az meg az izé gondolom. Ja, az asd, Genesz. Szerintem a Genesz. Intézel egy kikket, vagy bont, vagy valamit asd. Mennyi csirke. Na jó van, gyerekek, király szép, jó. Na, gyerekek, szerintem 9-kor, vagy akármikor ki fogom írni, hogy mikor jövünk a Don't Starve-ba. A figyelmet megköszönöm mindenkinek, a Don't Starve live-unk alatt is lesz nyereményjáték, némulok addig itt, meg mit tudom én. Jól van, meg a Minecraftot is bezárom, mert iszonyatosan kiab. Na gyerekek, hát igen. Akkor találkozni fogunk a következő live-unkban, ami Don't Starve lesz. Nem tudom még pontosan milyen felállásban, de az biztos, hogy a kiegészítős karakterek benne lesznek. Jason már rajta van, úgyhogy akkor ez fog történni. A következő... Szép estét írja Enikő, neked is. Látom, még puszit is kaptam oda. Úgyhogy a következő live-ban találkozunk, esetleg új ember lett volna, minden elérhetőséget megtalál odalent. A következő live-ban is akarunk egy kis nyereményjátékkal kedveskedni nektek, úgyhogy várunk sok-sok szeretettel. Husztitánok, tisztelek! Steam, Origin, Uplay játékok, akár eredeti áruk töredékéért. Sőt, nálunk akár készpénzzel is fizethetsz. Gamager.com. Eredeti játékok olcsóbban. Fogunk valamit beszórni. Hegyi bétek csap.
Úgy gyerekek, mekkora villámcsikok cikáznak itt mindenfelé. Az előbb ráestem a lépcsőre egy repülés közben és föllökött levegőbe, de azóta nem sikerült. Jason, hogy lett modi? Hát gyerekek, ti is hozzáférés biztosítotok nekem 172 darab játékhoz, és akkor ti is ugyanakkor a moderátorok lehettek, mint Jason. Niki Ánusa, csak Ánuszoknak! Nézzünk be Niki Ánuszának a... Oh, azt hittem itt áll a sarokba, de ez csak a tartója. Melltartója? Ruhatartója van itt. Olyan átlátszó vagy. Tudom. Na haragudjatok. Igyekszem változtatni a viselkedésemen. Ideje. Ideje. De most is húgytalicska a green screen. De nem szóltok, hogy húgytalicska a green screen. Várjál, Genes, mert idegesít most a green screen, most a streamet nézem. Most nem tudok, mindjárt bemegyek házon belül. Legyek házon belül. Nem akarom, hogy green screen állítgatós live legyen a dologban. Melyikben milyen újdonságok jöttek be, Genes, közben agyaljára? De... Mi az Isten haragbajod van neked? Életem szerelme. OBS, életem szerelme. Mi a problémád neked? Legyen egy kocka a sarokba, az kész. Legyen egy kocka a sarokban? Ja. Mindjárt kicsapom innen a green screen-t, azt rakok meg egy undorító keretet magam. White balance. Lehet, hogy azzal van a problémád? Lebalanszolod a white-ot? Aha. Ja. Na, picit, nem, ugye átlátszok, így. De lehet, hogy csak azért, mert sötét van ebben a szemétláda játékban most. Na várját, akkor megvárom, míg odaér. Aha. Fáó, most megyek el a bázisunk fölött. De mi esőbe repülsz? Egy pók. Nincs Genes, kérjél egy... Hol vagy? Nézd fel. Most itt keringez? De nálam olyan, mint hogy gyalogolnál, vagy most... Mert... esel le? Igen. Elszúrtam. Kösz, Genes, egy izét kérjél már le nekem még egy elitrát. Nem wingsuitot, hanem egy elitrát kérjél le nekem. Lapáttal tudod a füvet simítani. Igen, ilyen is bekerült? Bejött egy zombulancia? Bejött a zombulancia? Ne verjed már a Krisz, te buta zombi! Beengedi a Krisz a házba a zombit, azt ki akar futni az erkélyen leugrani. Látod, de mi szerelmes volt a zombi? Mi volt az a szív? Vagy nem jól láttam? Az, hogy mennyit sebeztél rajta. Ja. Azért mindig bántod és... Ja, igen, változott a harcrendszer. Igen, azt olvastuk ugye reggel a műzli. Mi a szar? Miért versz hátba? Gaming kanál és ti most mit csináltak? Az új dolgokat nézegetjük. Tényleg, és hogyha az erkélyről... Kitapostam a kertedet. De ne taposd ki a kertemet. De ne vert a Genes a hátszatőre. Wow! Nice. Na, mi lapáttal simítom a füvet? Azt mindjárt megnézem. Mi együttéssel lecsaptam a csontváznylast? Azt please adj modi joga, hát ha ez ilyen egyszerű lenne, gyerekek. Akkor 40 modim le. Vonatról köszönök be, Csöcslőgy Guszti! Szervusz Benny! Hogy vagy és mi újság? Igen? Micsoda? Csak mondtam, hogy jöttek be ugye új nyílak is, egy csomó fajta tudsz. Csomó új nyíl, igaz? Igen, hát ugye az update becsületes neve Combat Update. Tehát harcászattal kapcsolatos dolgok változtak. Mit keresek itt? Egy lapátot akarok csinálni. Készítsek addig valamilyen szexi pajzsot. Hallgass apádra, mert rákerülsz a lapátra. Ide. Várjál, meg akarom nézni, írta Macseka ezt a fűsimítás dolgot. Nekem a fűsimítása érdekel. Meg akarom simítani a azt írta, hogy lapáttal a füvet simítod. Én ennyit tudok. De mivel van nálam 2 csont, ezért csinálok csontport, rakok ide egy csomó füvet, és megnézzük, hogy mi a tököm a fűsimítás. Most csak rácsapok? Nem. Nagyon király. De vagy csak szivat? Szivat, mert rosszul leszek. Huszi, nekem nagyon laggolsz, írja meg. Jobb klikkeljél rá, Guszti. Jobb klikkelek rá, nem történik vele semmi. Nekem ilyen izé lesz. Eltűnik róla a fű. Miről? A földről. De... És most mi, akkor megszűnt a kapa?
Hát nem, ez, nem olyan lesz. Ja, hogyha simán leveszi róla a füvet? Tehát ebben nem lehet ültetni akkor magot, igaz? Várjál, szerezzünk magot. Itt van nálam répa. Próbáld beletenni? Nem lehet. Aha, tehát ez akkor nem ugyanaz, mint amikor kapálsz. Belét teszem. Belém teszed? Várjál, várj, most csinálok egy kapát. Most megnézem tényleg, hogy néz ki a kettő egymásnak. De igen, de tényleg látszik, hogy... Figyeld! Ez az, amit a kapával csinálsz, tehát ez rendes ágyás. És így meg csak simán leveszi róla a füvet, aha. De ezt nem lehet megkapálni, Guszko? Várjál, igen, és ezt most pluszba megkapálni. De levesz róla, tehát így meg is De ez mire jó ez a fajta föld akkor, Genes? Szerintem csak ilyen szép, vagy nem tudom. Hát de mi ez kinől egy idő múlva? Ugyanúgy, mint Lehet, amikor... hogy ez ilyen út, nem? Mi földút, mi? Mert ugye, ha leraksz egy földkockát, az se úgy néz ki. Tehát nem ugyanaz, most ugye... Várjál? Várjál, de ami nincs fő, azt nem csinálja meg ilyenre. Nyugodj már meg, te szemétláda zombi. Látod? Tehát ami nincs fű, azt nem tudod megcsinálni ilyenre. Földműveleti tesztek vannak. De... Szervusz Sanyix! Szervusz Two Boys nem is lehet itt már. Csinált egy másik, akkor 156-an vagyunk gyerekek, üdvözlünk mindenkit! Mivel ilyen szép sokan vagytok, mit szólnátok hozzá, ha mondjuk olyan 160 felhasználónál kidobnánk egy kulcsot? Egyelőre csak így random. Kérdés most még nem teszek föl, az csak esetleg a úgymond nagyobb értékűeknél, vagy valami hasonló. Meglátjuk. Guszti, laggol a live. Valaki meg azt írja, nem laggol. Gyerekek, ezt frissítsetek, vagy valami, tehát hogyha a többieknél nem laggol, nálatok meg laggol, akkor ott valószínűleg valami hiba az önkészülékében hasonló kezdetű mondatok vannak. Nekem is bagol a live, laggolsz, írja Get Live. Na gyerekek, most akkor próbáljuk már meg egyöntetően eldönteni, hogy laggol, vagy nem laggol, vagy egy csomó ember még nem frissített, még mindig esetleg a legutóbbi mondjuk OBS állítás közben, vagy akármi. Nekem semmit nem laggol, írja Nevermind. Aha, Guszti, igen, más felhasználnak. Igen, szia Guszti, mi a helyzet? Szervusz Etarox! Dedralmos barátunk! i7-es gépen nézem, 60 megás nettel frissítettem és laggol. Gyerekek, valaki sokkal szarabb gépen néz, és neki még nem laggol, úgyhogy sajnos ehhez nekem valami kevés közöm van, akkor tessék a YouTube-nál benyújtani valami panaszt, vagy akár. Puszti, engem már észre se veszel. Ne arra, úgy 156 ember van ittben, és közben próbálok valamit a játékban is csinálni, tehát elnézést. Miért van Sityunál csontvázló és rajta nyilasok? Igen? Igen. 161 néző, 163 néző. Gyerekek, Genes, akkor valamelyiket a meg annyi kulcsunk közül, de a címét először mondjuk írd be, vagy nem tudom, vagy mondd meg. Válasz ki egyet, rád bízom, valamit válasz ki, és akkor betesszük, mert 161-en vagyunk, és az előbb még följebb is, 163 is volt, mondta Zoli. Úgyhogy, akkor melyik megyében van? Veszprém. Csak a kép megakad néha, a hang nem. Most a kép nem is akadhat, mert most csak állok és nézem a kemencét. Szerintem a laggolás internet függő, írja Papi Kicsi Kolbia. Mik jöttek az új frissítéssel? Kanál is. Hát, kanál is. Itt van rajtam ez a szárnyszerű dolog, amivel tudsz siklani, méghozzá egész jó, főleg nagy hegyekről lefele, akkor két eszközt tudsz berakni most már a kezedbe, ezt is meg tudom talán mutatni, változott a harcrendszer, tehát így néz ki a dolog, most látod, egy bal kezemmel kapa, vagy ásó, jobb kezemmel kapa, úgyhogy ennél nagyobb földműves nem is lehetnék. Két kézzel csinálom a siklást, azt meg tudom mutatni már. A siklást most még királyabb lett. Igen? Ja. Még, mert most mi történt, hogy királyabb lett? Semmi. Semmi? De ez, hogy végre jó idő van, ez király. A csónakot reworkölték. A csónakon is változtattak. Úgy gyerekeket, akkor van mit megnéznünk, Pusztia, hogy teljesen írtam, úgy jó lesz a kód. Le, evező aztán. De nem akarok letálcázgatni, most nem akarom letálcázgatni, mert hát ha tényleg nem akarom elbaszni. A játék címe az Russian Horror Story. Russian Horror Story. Azt oda is írtam, aztán 2. pont és a kulcs.
Na, dobja. Jó, de most már, hogy bemondtuk, nem kell, tehát nem... Csak simán írd be a kódot. Odaírhatod, tehát én ezt rád bízom, de ez Genesz csinálja, úgyhogy... Guszti, a Sityu háza mellett van egy jobb csomó. Ja, erre elviszi. Várjál, lesiklok oda. Ne gyere vissza, ne menj nekik. What the fuck? Mi építettetek egy ilyen siklóállományt? De durva. Gyerekek, Genesz kirakta a kódot, aki tudja mi ez, vagy ha akár nem tudja, de kő neki egy ingyen játék, akkor lehet hamar, villám, gyorsan bejegyezte. És nem ez az utolsó, mert lesz még, tehát elég sok kulcs van Vizildulnak, és jó pár egyéb emberkének, nézőnek köszönhető. Miért repültem néha ilyen nagyot? Vagy mi van velem? A hátadon lévő szumóvia. És duplán nagyot tudok ugrani? Mi a szar? Szerintem van még vele valami probléma. Ja, van még azt írják, hogy 2 személyes lett a csónak? 2 személyes lett? Ne, gyerekek, azonnal csináljátok egy csónakot. Hát behalok komolyan. Ez tök király. Mi ez a 2 arany? Ja, ezt előbb raktam. Na szóval figyelj. A Sityu mellé kell siklani. A Sityu mellé? De itt megölnek a csontváltóvasok. De a vízbe? Igen, tehát a vízbe, a Sityu... Genesz, csinálj reggel! Most fogunk siklani a hegyről. Ahogy összetörtem az összes csónakot, csak mondom. És komolyan? Nem, vicceltem. Gyere le egy picit. Igen, én ilyenkor lélekben mindig készülök. Mit kell csinálni? Ja? Bocsánat. Miért ilyen? De csak... Ennyire izék vagy. De várjál. Az előbb voltam bányászni, hiszen ezek pont nálam voltak. De várjál. Ja, aha, nincs kiolvasztva. Nincs. És akkor innen ugorjunk. Enchantment, mi? Mit? Igen. Nem, biztos, hogy úgy csinálta. Na, figyelj Patrik, akkor 1, 2, go! Jó, csapodjunk a vízbe, Oh, I believe I can fly. Jaj, ne, már féltem, hogy neki csapodok a szeg. Ez csúnya volt, Nagyon gyorsan, menj, musszam már föl. Ugye innen látni, mint egy meredező valami. Itt azt a siklópályát. Nézzél be a Sityunak a kertjébe, Guszti. Ugye, benézek. De tényleg fú máshogy néznek ki a csónakok. Yeah, believe I can most fly. hol a tervező, vagy nem tudom, addig is volt? Yeah, believe I can touch the sky. Nem volt rajta, tehát csak sima kis valami volt, az egy ilyen ülőkárszerű valami, de máshogy is néz ki, meg lett lökve szerintem. Próbálj beleszállni. Ide nézd be, Guszti. Hová? Mi az? Ott. Mi a szar az? Ezt mondtam az előbb. Mi az Isten haragja ez, gyerekek? Csontváltpaci. Azt a rohadt életbe! Osz még lő is, Osz mondom neki. Milyen kereket hámhúz? Megtémom. Te szörny! Azt mondom neki, mondom az asszonynak is, hogy minek kellnek a csontlónak hámhúz. Na már témelem. Gyertek témelem. Jó van, csak Krisz látta ezt a részt, hogy néz ki. De mi a szar? De hát ez most hogyan lett? Ezt lekértétek? Dehogy. De egyébként ugyanolyanok, mint a sima lovak? Mi nem tudok bemenni a Sityúval. Jó, sok HP-je van. Állatokat, falusit, meg mindent be lehet rakni a csónakba másodiknak, írja Benedek. Nice. De nem tudok na. Ez az, itt vagyunk! Ezek lehet amúgy, hogy... Nézd, de ott megy a meleg csónak, Ott megy a meleg csónak, figyelj, the love boat. Női karakterrel A love boat. Akkor nem... Nálam láthatatlan volt. De gyerekek, javult, tehát végre nem lóg ki az ember lába izéból. Nagyon egy picit alul. De ez király így, ez királyság. Patrik, bírsz vele? Nem. Jaj, véletlen bevettem egy csomót a cuccaidból, mert gyere ki. Speedboat run. Nem tudlak megütni hátulról. So fucking éhes vagyok. Guszti, honnan szedted le? A Minecraft.net-ről. Egy bizonyos fejőpénz ellenében. Lehet, hogy Gamageren is megtaláljátok. Guszti, éhes a karakteret. Igen, feltűnt, és sütöttünk húst itt a Sityu kis kérójába, Sityu kicsiny szerelemházába. Úgyhogy benézek, mint a nőgyógyász. Amúgy Enchantot tudtuk ti is csinálni. Most ott hajóban nem éhezik a karakter. Házad mellett. Ja, az király. Mikor lesz Deadram? Tudok én is jönni? Jaj, király! Szabó Peti.
Nem? Repülök vissza. Puszti faszák voltatok Bennivel GTA 5-ben, hasonlót csapathatnátok ismét. Így van, Benninek is nagyon tetszett, és nekem is nagyon tetszett, hogy jön mindenképp lesz olyan csöcsölégy szopogatós live, mert Hát akkor szoptad a nagyon szoptam, hogy csecset, meg kocintás volt, Paplova grade volt, minden volt, király volt. Csetszopás volt a legjobb része. Én is azt szerettem. Ez nehéz volt összehozni, mert ugye nem láttam, hogy mennyire kell előre, és még dőj előre, már így döltem el a székkel lassan. Ja, nem jó fele menni. Csücsörítve beszélni és ilyen... De aha. Azért volt. Azt megszerített, egy csontváltó volt a gyerek. Megszerítitte? Azt mondom neki, minek szelídítesz meg egy csontvázlóval, te gyerek? Amúgy nézem, mennyi HP-je van? Minek? Lónak? Hozzá hasonló. Mi a szar? Hát majdnem a harmadik sor is teli van neki. Illetve, hogy egyáltalán létezik harmadik sor. Én ilyen másfél soros lovakat láttam csak. Én ezért láttam, egy sor meg kettő. De ezt úgy kértétek most le, vagy ez mi az? Nem, én is csodálkoztam. Az előbb mondtam, hogy itt egy pár ló, mondtátok, hogy zsír. Hát de akkor még volt rajtuk bőr, vagy mi? Nem, mondom, csontváz volt, és mindegyiken volt emberke, csak aztán az egy maradt. Gyere a szex csónakba. Ben vagy, ez kiült be mögém a szex csónakba, Genesz? Akkor Genesz, te adod a löketet. Patrik, gyere a szex csónakba. De, és az jó, Genesz, végül az irányításra is jó. Még lehet vele tolatni is. Jövök, Mr. Néra! Azt mondom neki, minek jössz be a csontlóval a vízbe, te? Ám, de... Kurva életben nem tudok eljönni. De Genesz, nagyon jó lett az irányítása, próbáltad? Tehát ugye ez nem ilyen volt, ez nagy... Valljuk be, a csónak irányítás az nagyon ratyesz volt, gyerekek. Az nagyon ratyesz volt, ez így most már nem ratyesz, és úgy néz ki, nem is törik szét mindentől most már. Neki csapottam egy ilyen undorító izénak, és szétszakadt. Aha, undorító izék. Hát polipna. Abba te vagy, Krisz? Nálam üres. Nálam ilyen szellemcsónak. Krisz itt áll a parton nálam. De nálam is a parton. Bugolunk. Szállj ki és... Oké, most helyre, ülj be megint. Átvettem, hogy kell. Jó, na most király, na már mögéd ülök a szex csónakba. Azt mondom neki, minek ülsz mögém a szex csónakba, te Loch Nessi szörny. Oké, így jó, így királyság. Muszáj, megint lesz kora reggel? Lesz, hát ha más nem, a műzli az mindig van. Nem, egyiknek nem volt. Letöltsem, mehetek? Hát gyerekek, nem tudtok, mert végül is 2 ember befér még. 6 fős ez most csak, tehát ha valaki még gyors és bejön, jelszó nincs, nem Genesz? Szerintem nincs. Nincs jelszó se. Csak nem mondok, csak nem tudjátok az IP-t. Genesz, tedd majd ki nekik akkor az IP-t. A két szerencsés ember hamar connectel, akkor még be tudtok jönni. Tetszik a kanyon? És akkor, aha, jól tolod, Krisz. Szeretem, hogy mozog a lapát, rúdja a kezedben. Nekem itt álltak a parton. Annálhajó, írja Tomi. Tehát annálhajó. Igen, tehát hogyha kiszállunk, akkor helyre jön. Nem tudom. Genesz betolta az IP-t, ha valaki esetleg be akar jönni itt körbenézni. Eltévedünk, csak Krisz. 2 ember tud. Veszélyes vizekre evezünk. Én már évek óta vezetem ezt a hajót. Évek óta vezetem ezt a hajót? Körülbelül 5 perccel jutott. Niki Jánuszon már itt. Niki Jánuszon, yeah! Furcsa is volt, hogy nem volt itt. De te hallod, ő már a szerver elindulása előtt bejön mindig, tehát... Niki Jánuszon nagyon megvasztott a port. Nyugi, Koszti, visszatalálok. Én bízok benned. Koszti, merre is voltam? Erre, ugye? Aha, és na jelöljön a Loch Nessi szörny, mert levámol minket 320 forinttal. Tényleg, Patrik, lehet csak azért nem volt itt, mert más volt a port. Ezt mondom. Ja. Miért? Lehet, hogy ahogy kiírta a Guszti, egyből itt nyomogatta a refresh-t. Ja, lehet. Guszti, ugorj le valahonnan, nagyon király. Igen, tudom, próbáltuk már. Guszti, meg fogom is még. Genesz, please, TP, mondja Niki Jánuszon. Guszti? Tessék, mögött. Szerinted eltévedtünk? Ott nem, várjál, kiásom, várjál. Nyugi, nem, biztos merre mentetek? De miért ne? Azt mondom neki, kiásom én onnan azt a izét, de most miért nem ásatom ki? Mert mindenki úgy, de nem erről jöttünk szerintem. Hát tök jó lett volna, hogy kiásom, és... De is eltévedünk még jobban. Nem, mentünk volna tovább. De jó. Mehet vissza. Valami tank. Ezt miért nekem adtál TP-t? Azt írja Papi kicsi Kolbi, a nálhajó Genesz betolta az IP-t. Igen, itt ilyen dolgok vannak gyerekek. Jó, felmegyünk asszak. Ahogy vagyunk a kanyomba.
Azt mondom neki, minek tolod be azt az épét olyan mélyre, ha szétcsakítod a vagináját neki. Mi az, Patrik? Hogyha nem látjuk őket. Nem tudom. Kit? Mert mondom, én sem láttam a Kriszt. Akkor átveszed a hajót? Nem, ültem hátul, mint a jó kisfiú. Kiugrottam belőle. Ugorjunk már le. Onnan a meredező pénisz izémból. Várj, ne, hát beülök meg egy sex boatba. In the sex ship. Akkor ide így bedvitt. Fucking sex ship. Az mi, úgy befaroltad, de hát mi a szar? Hoppá! Sebastian Loeb Boat Rally. Szállj már ki a... Na. Miről szól a Duma? Kérdezi Sándor. Ez jó, ez tetszik. Miről szól a Duma? Lesz-e ma még suna? Hogyne, 2 is. Azt mondom neki, minek 2 suna, amikor egy is elég. Mikor egyel se bírunk el, basszol. Ja. Szevasz, Mage. I'm glad you are here. In the fucking livestream. Listen you rolling. Genes, csinálj egy morningot. Versenyező ki meg tovább, Buszki. Megnézzük, ki tud messzebb elszállni? Figyelj, nyíl egyenesen, tehát ne is Genes, állítsd el az esőt. Ó, nagy Genes istenség, imádkozunk, állítsd el az esőt nékünk. Abba az esőre. Yeah. Na, srácok, akkor nézzük meg, hogy azt mondja, 1, 2, go! Nem jól csináltam az indulást, lóg a csákányom, vagy a kapám. Minél messzebb, valaki ott ment lenn, lehet, hogy Nick Jánuszom, ez a Raptornak a háza. Raptor házán még, egy nagyon picit még föl lehet neki húzni. Visszafele, hogy jövünk, gyerekek, kellene egy másik hegy, nem? Hát innen most kell megint egy hegy, amiről meg visszamegyünk, mert... Ó, nyerté, feladom. Ti siklatok itt? Gyerekek! Én idáig jöttem, hol szálltál le? Hát picit előtted. Így húz, mindig így, mikor jó nagy sebessége, húz kicsit hátra. Kicsit előtted. Figyelj, ott az a kis domb. Lehet, hogy az elég ahhoz, hogy hazáig elmenjünk. Megnézzük, hát milyen meredek. Vagy átalakítjuk a hegyeket, hogy így tudod, így kiváljuk a fölösleges részt, hogy elég meredek legyen a dolog. Közeli helyeken. Dombokon, dobozos hely neked. Kilepetelt kőbányai üvegében. Kilepetelt kőbányai. Anna, úgy tejem kell, Guszti. Nekem, hogy szálljak, kell egy vicces cigi, mondja Reaper. Hát nekünk elég ez a köpönyeg is. Szénnaszámmal köpönyeg, szívjad ki a tejedet. Idd a tejemet. Miért én nem meg? Azt mondom neki, minek akarod te meginni az én tejemet, te? Csöcsölötty. Masszus, a Benny mindig, mikor bejelentkezik live előtt Facebookon, ilyen 5 másodperces videóban. Sziasztok gyerekek, én Benny vagyok, játékok, mit tudom én, lesz live, hozzatok csöcsölöttyöt, ez kell. Hát ez kurva nagy. Guszti, nézd, mondjad, micsoda? Itt egy kurva nagy torony. Távolba. Ott jobbra. Te merre van a haza? Hát jobbra nézd. Hun van a hon? Arra van amúgy a haza. Jobbra. Arra nagy torony, nem látod? Nem látok én tornyot. Látod, hogy van egy tornyot. Várj, hegyen egy tornyot. Nincs torony. Ott van, csak nem láttok addig el. Jaj, tudod mit csinálok? Tudod mit csinálok, gyerekek? Igen. Van nálam 64 darab kő. Csókolom. Ja, de itt már valaki megy, baszki. Hogy a francba? Hogy kerültél rá? Mi a szar van itt, várj? Úgyhogy mindenki szól. Mi? Hát mindjárt szórok le 40 darab követ, várjál. Túl magas nem kell szerintem. Csak valaki majd álljon be Iránba. Szorom le a követ, figyelj. Szorom le. Álljon be Iránba. Várjál, nem én túl magas a Patrik? Te vagy. Várjál. Micsoda? Várjál, hát... Még 15-öt leszórok. Remélem az elég valameddig. Jó, így elég, magasabb ne legyen. Krisz is tudjon följönni. Figyelj, Krisz. Még érkeznek a... Ja? Hol? Elég ennyi? Vá! Ne lökjél! Mi? Már lehet lökni megint? Igen. Visszatették a lökést? Igen. Ó, shit, gyerekek, akkor vigyázni kell. Na, ott a ketszó. Addig kéne... De erre majd kell rakni egy létrát, gyerekek, erre a toronyra ide. Merre van a ketszó, Patrik? Amerre nézel? Nézz arra, merre van? Arra? Jó, na. Arra. Mert nem tudom, nekem a Wave Distance most lehet, hogy nincs nagyra állítva, vagy én nem tudom. Igen, ezt tudsz adni kaját? Ja.
Várjál, mi van? Rahmán lesz a szaros föld, teszi. Na, srácok. Várjál, Genes még építkezik. Mentem. Ja, ez a sárga virág kell. Megyek én is, várjál! Én is. Elkuttam. Én azért nyomva tartom a biztonságot. Patrik, oda! És akkor onnan meg megyünk tovább. Kapálózok, nem tudok már. Ja, elég egyszerűen nyomni, és utána úgy marad. Oh, nice. Menj már innen. Ja, mert én egész ideig úgy nyomtam a space-t, mint hogyha ilyen muszáj ellen. De durva, de a többiek hogyan leugrottatok már? Nem. Akkor várjál. Föntről igen. Ja? Menjünk fel a izéba majd a faház tetejére. Vász tetejére? Szerintem már nem férnél már be, Bence, csak, mert vagyunk, hányan vagyunk? Nem is érzi ki. Meg vagyunk 6-an, és nem nagyon akarunk többet, mert ne legyen rectification a streammel, meg a szerverrel, meg semmi. Úgy néz ki, már a hangcuccot se bírta sajnos, de reggel a mitológiában tökéletes volt. Úgy néz ki most. Ezt nem is erőltetem addig, amíg nincsen egy capture card, vagy egy még komolyabb masina, vagy egy külön streamer gép, hát ott még nem tartunk shinisztikusan. A haza az most arra fele van. Genes, 50-kor tolj be még egy kulcsot. Olyan sokan gyűltünk ma itt össze, hogy megérdemelnek még egy kulcsot ezek a srácok. Majd, ha 50 lesz. Szervusz Gábor! Jó, szólok. De nem már! Cseszétek. Ne, azt ne. Mi? Én vagyok. Aj. Leverjek neki egyet? Leverek neki egyet. Az ki? Az ki volt? Kit löktetek le? Nem tudom, de... Egyik néző? Nem meghalt valaki? Ott halt meg a szemem láttára a Pali. Utána löktem a Krisz. Ja, Krisz, lelökted? Patrik vízbe este. Utána át is raktam kreatívba. Itt miért nincs, mint Twitch-en? Micsoda? Micsoda nincsen. Igen, picit hadd nézzelek titeket kommentelők, én szeretek veletek foglalkozni. Lesz még ma valami live? Szerintem még egy lesz, mondjuk legyen 9-kor, ezt 8-kor lezárjuk, jó? Nem tudom, hogy mi. Prepike szólt Genes, hogy így kettőzni akar. Csak ugye az a baj, hogy az kellene... Igen, de kellene még egy néző vagy valaki, mert... Vagy Prepikét ketten se tudjuk elverni? Nem tudom, hogy... Majd még most ráírok stream után, hogy akkor oké lenne 9-kor egy H2, csak az a kérdés, hogy most akkor milyen felállásba? Vagy hogy beteszünk egy botot... Vagy kérdezzük meg, vállalja. Vagy free for all? Csak tudod, az olyan, hogy mindig egy ember rácseszhet, hogy ketten támadják. Hát szerintem akkor ketten támadtak mindenkit, amikor így 3-an voltunk. Igen, azért mondom, hogy az azért nem jó. Krisz, miért lettél? Az nem. Ki? Én? Ott se vagyok. Igen. Nem akkor kilökött le Genes. Én nem. Nincs kapasz már, mint Twitch-en vagy, és engem nem... előtt. Ja, értem. Te volt-e? Genes, még 3 perc, figyeljenek a chaten lévők, mert érkezni fog a kulcs, 3 perc múlva, amit nem tudom, hogy mi, de érkezni fog. De nem lehet innen kiugrani rendes. Ja, tett ide egy párkányt? Mert már havazik! Havazik már mi felé... Gyerekek, mi a szar? Várj, nem is erre van az otthon, nem is erre van az otthon. Azért mondom. Várj, most lehet, hogy jó fele megyek. Vagy lehet, hogy kurvára nem jó fele megyek. Vagy nem jöttél vissza, Urszti? Nem, én elrepültem a faszba. Genes ide tudod hozni hozzám? Ja, tépész vissza. Körbeszálltam, de erre nem volt se. Egyébként nagyon jól működik. Mi a szar? Nyugi, csak itt vagy, nyugi. Oh my fucking god. De Genes, szüntesd meg a havat, szüntesd meg a nyafogást, szüntesd meg a csacsogást. Tegyél nappalt. Nyerjétek már a kulcsot, nekem nem kell, mondja Károly. Tényleg szólj, ha már annyi van. Gaming kanál, Sky PvP-zzetek, létszi. Sky PvP... ja, a Skyblockot próbáltuk, amikor Sky PvP-t azt hiszem még nem. Na, akkor aki tudja, merre van az otthon. Nagyjából arra, merre mutatom úgy a nyilacska. Milyen nyilacska? De indulok. Ja, indulj, menjek utána. Mi van? Ah! Gyerekek, lávába szálltam. Wow. És most belementem a vízbe. Meghaltam.
De nem tudom, hogy miért, valamiért nem aktiválódott időre. Nekem sem, hogy nekem 3-szor kell benyomnom most. Fú, gyerekek, valami iszonyatosan nagy kábel gyötörhet engem. Tehát már tekereg. Ki akar jönni nagyon. Fú, nagyon rossz. Azt mondja Patrik, 50 van már? azt mondom neki, minek tekered benne a kábel, te Loch Nessi szörny. Minek kell neked HM20? Az kurva jó az a öregházasban, mikor ott tolják. Azt mondja, hogy ránéz közben a feleségre, nem igaz? De így volt. Mi itt van az a furcsa föld? Mi út van? Nem én lopom a búzát. Oh shit. Azt kérdezem. Öcsém, hogy szágudok a kanyomba? Én nem lopok sem. Oh my god. Oh nice. Fucking nice. Mi van? Csak répen a segítőt keresztbe. Nem is Amúgy találom. vágod, itt a dinnye? Most ha leszöl a dinnyét, akkor az a semmi probléma. Itt egy creeper a kertbe. Mi De van? miért rántott hússal püfölöm Mi a van? földet már? Ne! Nincs baj. Alig történt baj. Alig történt baj. Fölrobbant a félház, alig történt volt. Ki ez a Pali? Nem nagy baj, csak egy pici. Nem az én házam, az a lényeg. Nincs is házad még, nem? Azért mondom, hogy nem az enyém. Figyelj, szépen visszaépített, semmi probléma nem. Már kész. Gaming kanál és te vagy a legjobb, köszönöm szépen, ezért mindjárt kaptok egy kulcsot. Genesz 50 van, most nézem. Akkor Genesz küldi a kulcsot, figyelem. Ott a kulcs, gyerekek, Bloodbath Kafkaz. Életemben nem hallottam ezeket, de ingyen van, vigyétek. Aztán ígérem, egyszer eljön az idő, amikor a Far Cry Primalokat szórunk ki. Az jöhet ide is. Az jöhet ide Amikor is, már ugye? 1 euró lesz. Mikor már 1 euró lesz, 15 év múlva Far Cry Primal. De mi Ilyen 2 emulátorokon euróért fog csak azt futni, mert annyira bratyinak számít majd, hogy ilyen nagyon ilyen free to, tehát ilyen ingyenes kis így kiadják ingyen, hogy tessék, mert ez már 15 éve megjelent. Böngészőből toljuk a Primalt, annyira ratyasz lesz. Akkor kiosztuk. Kíváncsi leszek, mikor érünk odáig el. Hová? Jövőre. Hát, úgyhogy... De merre? Ja, hát... ja, mondjuk igen. Viszont most néztem, Genesz, hogy a régi Prince of Persia is tudod, hogy van ugye böngészőből. Szerintem... Ja, láttam én is. Így akkor lehet nekifekszek annak. Egyik live-a végtolom. Tudod, egy live-a... Szervusztok gyerekek, ez itt a Gaming kanál és én Guszti vagyok. Üdvözlök minden Gusztitánt, kicsit és nagyot egyaránt. Toljunk egy kis Minecraftet, srácok, és unmute-olom magam teljesen. Ugyanis nincs itt velem más, mint... Genesz, Patrik, Krisz és Áron. Krisz most úgy néz ki, le van némítva, viszont Patrik itt van. Halé. Na srácok, nézzük, hogy... ja igen, közben beleteszteltem itt a dolgokat, hogy van-e kép, stb. Na, maradt ugyanaz a szoba, illetve a szerver, illetve a dolgok, igaz, Genesz? Én is itt vagyok. Ja, itt van Krisz is, gyerekek. Join server. Viszont nem írta, hogy zöld, úgyhogy lehet, hogy gázisztikus gáz lesz nálam. Gázisztikus gáz van nálam. Can't connect to server. Nyomjál rá az editre ott a szervernél? Már is simán frissítem. Edit? Ja, és... Edit? Azt hiszem Judit. Igen? És mi az utcsó 5 szám? Edit. 20-200. Akkor írd át 21.000-ra. Ja, portváltás volt? Ja. Jó. Én is azért nem tudtam Vagyis belépni. gondolom, hogy jó. Oh yeah, nice. Very nice! It's fucking nice! Miről maradtam le? Kérdezi Dani. Még semmiről, még el sem kell. Jaj, most ez micsoda? Ja, itt léptünk ki. Ja, bocsánat már, na! Itt léptünk ki, és nem tudom, merre kell menni. Mindjárt megoldom. Ja, valaki tipizhetne. Toalett papírozhatna. Tépézz oda, légy szíves. Már be volt írva, Mi ez a kevés live? Most a kevés?
Életem, szerelmem annyi live-on volt, hogy még mindig nem vagyok magamnál. A papinak a 24 órás dolga az azért rám is kihatott, meg a Benis dolog is elég hosszú volt, stb. Tehát azért, mert nem láttok itt a GK-n, attól én még elég sok helyen jelen vagyok, elég sokáig általában. Aludni sem bűn. Ja. Aludni semmi bűn. Patrik, ez tetszik, ezt fel fogom majd használni, ezt a dumárat, de meg fogom jelölni, hogy tőled van. Jó, oké. Aludni sem bűn. Itt van még a régi Creeper robbanás. Niki Jánuszot csinálta ide. Ki izélt, de elkezdtem, csak elfogyott a földem, itt a telkemnek a sarkából kiszakadt egy darab. Gyerekek, azért gyűjtünk itt mi össze, hogy ne legyünk szét, azon kívül pedig azért, mert került be ide egy-két érdekes dolog ebbe a játékba. Jó, tudom, hogy moddal be lehet rakni UFO-t, meg mi most az még nem érdekel, most az alapjáték mivel bővült, azt akarjuk mi megnézni. Shader sajnos nem lesz, ugye tudjátok, hogy itt shader meg szép grafikával szoktuk játszani, azért, mert egyszerűen még nincs. Viszont ahogy elérhető lesz, ugye az 1.9-eshez másik shader. És Genes már be is mutatja, hogy is tüntetem el, aha, tehát, és ezt így cserélgetheted? Ez nice. Ez nice. Tehát most akkor lehet úgy menni majd, hogyha be lesz lőve a shader, ott van értelme ugye a fákját kézbe tartani, hogy mit a bal kezedbe fákja, jobb kezedbe kard, csákány, minden. Hát itt nem ugye, de shaderre világít. Ja, igen. Úgyhogy majd jaj, de rég voltam itt. Te Genes, és ez várja, hogyan teszed be egyik kezedbe ezt, a másikba a maszt? Menjön be az inventorit. Igen? Ott van jobb alul a karaktertől. Az istenit. És az F-fel cserélgeted. De ütni nem tudsz a karddal, úgyhogy ha a másik kezedben van. De a fákját azt leteszi. A fákját leteszi. És például akkor mi értelme van így, hogy ja, hát jó, mert hogyha fát vágok, akkor igen, hogyha pedig ütni akarok, akkor F-fel átváltok másikra, igaz? Ja. Lehet veletek játszani? Gyerekek, nem, mert innen hoztoljuk a szervert. Tehát most, hogyha ide túl sokan be, azért direkt hat a limit, hogy ne rektelődjön itt a livestream, ne rektelődjön a stb. Mert különben problémáink lesznek, ha ide nagyon sok emberke belép. Mindenki írja, hogy recseg akad néha hang, és igen, valóban? Mert akkor kilövöm a cuccot. Aha. Tehát valószínűleg a szerverhoztásnak, vagy minden másnak is köze van hozzá. Nézem. Várjatok gyerekek, akkor viszont... Blablabla. Igen, akkor visszatesszük, amikor csak vissza kell tennem a gyárit. Hát igen gyerekek, az a probléma, hogy még mindig olyan szegényes eszközökkel dolgozunk, hogy egy-két probléma emiatt igencsak megoldhatatlan. Kérdés, hogy a streamet újra kell indítanom hozzá, ha átállok másikra. Egy IP-t valaki tud dobni? Vagy... Jó, na gyerekek, elvileg átraktam, újraindítottam a streamet, úgyhogy várom majd a visszajelzést, hogy milyen a dolog. Na. Ez amúgy hogyan? Veslas Hogy jön fel valaki más? Ja? Veslas Squirrel, Joy, azt te vagy? Nyugi. Igen. Veslas Squirrel. Milyen mókus? Nem bántunk, csak érdeklődünk a nevedén. Fú, de fura ez a... Mennyi volt a Krisz akkor? 1500? Most már jó, örülök neki, jól van, jó van. Majd live. Jó. Valamiért rektelődik. Hát igen, gyerekek, nekem is kell majd szépen egy capture card, meg egyéb jóságok, és akkor nem lesznek ilyen problémák. Szia, Stella, Hali, Macsek, Raul, Vörös, Kristóf, fú, mindenkinek Hali. Itt mindenkinek Hali, nyali fal. Micsoda? Ez az, most megyek és eldobom. Nem tudod hol van. Na, Genes, kérje csak le nekem olyan wingsuitot, hadd mutassunk a nézőknek akkor az új de éhes vagyok. Shit. Te, és a pajzsnak például mi a rec? Ez a sityú háza, basszus. De durva. Azt hiszem vas kell hozzá meg fa. De az király, az van otthon. Mi a szar, nem találok ki a sityútól. Ó, meg is evezős. Csokkolom írja, szervusz Laci, szervusz. Sziasztok, szép eset mindenkinek, szia Nikő.
Ki fosta? Jól vagyok, köszönöm. Augusztus, mit kell csinálni, hogy benne legyek a nyereményjátékban? Most még sem, azt sem tudjuk, mit fogunk sorsolni. Genes fog kiválasztani egy játékot véletlenszerűen, tök mindegy, melyiket választott Genes, mert több sorsolás is lehet, mert most már annyi kulcs jött össze, hogy el kell kezdeni őket kiszórni, és ezt így a Minecraft alatt meg esetleg, ha még ezután lesz egy valamilyen live, akkor meg fogjuk tenni. Építőanyag. Valószínűleg valami kérdést fogok feltenni, de az is lehet, hogy csak simán betesszük a chatbe, és akkor aki kapja, Marja. Most én eldobtam a gömbhalaidat, csak mondom. Lopd a gömbhalaimat. Oké. Én meg eszek sült krumplit. Magadam is azt mondom, hogy a te házad, nem? Az enyém, ja. Hókockát nem akarok rakni a hűtőbe. Mondjuk oda éppenséggel passzol. Ki kell pakolnom a zsebemből. Genes, egy wingsuitot kérjél le mindenkinek. És osszuk szét. Snow. Akkor jöjjön ide mindenki, ezt odaadom mindenkinek. Hová? Oda dobsz. Hová? Ezt hova vagyam föl? Ja, ide. Ja, megkaptuk. Így is. És meg odaadtam. Mivel teszem föl? Tedd a hátadra. Van az inventory-ben egy ilyen kis izé. Egy kis... nem tudom milyen jel. Patrik, te tudod, hol kell ezt kikapcsolni? Igen, tudom. Tudod, hogy hol van vagy az a varázsos asztalka? És hogy kell itt repülni? Hát ugorjunk. Közben benyomod a space-t. Esés közben space. Azt hittem, hogy gyerekek, menjünk már föl! Na, van az nagy hegy. Gyűjjön mindenki gyülekezzünk a házam előtt? Gyülekezzünk ide, és akkor együtt elindulunk fel arra a nagy hegyre, és akkor úgy. Na, tudtátok kapcsolni? Te kemény vagyok, levertem volna a szekre. Micsoda, leverted a wingsuitomat? Már nincs ki ebben, nem? Jó. Nincs, rálépett még egyszer a mob. Az a baj, hogy van bent egy mob, és valószínűleg az okozza. Ja, ez? Nézd, csúszik a hang. Ez alatt. Csúszik a hang, tényleg? Én megnézem, hogyha... Minecraft-fikázók band kapnak egy villanás alatt, ezt csak úgy közlöm, mert hirtelen kiszúrta egy eszem, úgyhogy vigyázzatok ezzel, amíg szeretnétek nézni a streameket ezzel az accounttal. Miről volt szó? Miről beszél? Jó, hogy csúszik a hang. Igen, frissítsetek srácok, mert át lett állítva az OBS-be vissza a régi beállításra a dolog, tehát esélyes, hogy frissítenek-e, és akkor utána valószínűleg jó, mert Jasonnel is jó. Mikor lesz a sorsolás, mert akkor bekapcsolom a gépemet. Nem tudom, bármikor lehet. Hát, nem láttam csúszni. Bármikor lehet. Akkor jó. Aliguszi, miről maradtam? Egyre meg semmiről, Balázs. Most teszteljük a wingsuitokat, látjátok, a srácok már föl vannak szerelve. Space kell csak nyomva tartani, igen, ez vagy... Na, benyomni csak. Egyszer benyomom és kész. Lesz egy? Hát várjál. Kaptál, nem? Nem. Földről nem tudsz repülni. Valami... Pedig is fölszállnák amúgy. Ja, onnan már na jó, de menjünk már magasra, hát így nem lehet kipróbálni. Na, induljunk. Menjünk el. Gyertek utánam. Ki szedte föl? Én nem. Itt van még egy. Rengeteg hús van nálam. Itt van még egy. Sütünk, de nyers, meg kell sütni. Sütjúnál van kemence, várjál? Vágjuk be akkor a Itt van Itt van. Van is benne szén. Erre kétfelé szedem a húst, és akkor 20-at beteszek ide is, legyen bőven. És nekik olyan? Sül. Hamar megsül ám egy csomó aztán. Ja, jól is laktam. Elétre nem wingsuit, te, mókus ruha. Ez az, mókus ruha. Hali, sziasztok mindenkinek, üdv, aki most érkezik, 131-en vagytok gyerekek. Lehet, hogy csak a nyereményjáték felirat miatt, de teljesen mindegy, mert az is lesz. Bár remélem azért olyan viszi el, aki úgy néha itt is szokott lenni máskor is. 3 darab... Gyere. Mehettem, de köszönöm. Ja, jó, oké. Nem baj, így ennyi. Van a többit itt hagyjuk, aztán majd is megsül. Csikönek. Milyen illedelmesen becsukja a Krisz a kaput maga után. Viszek tojásokat, hogyha... Sityúnak itt a hodája, basz. Az ott az a hegy, az csinosnak néz ki, nem Genes? Kíváncsi vagyok, hogy milyen messzire tudunk elsiklani arról. Patrik, jól áll neked ez a köpönyeg. Szénne szalma köpönyeg. Szívjad ki a pöcsöt. Hát halkan mondjam legalább, nem? Most mikor lesz Dead Island? Kérlek, legyen még! Lesz még majd, köszönöm. Uszi, nagy szerókra nem jöztök? De terveztük.
valamikor fel kéne nézni így a bandával. Most leszóltad a szerómat? Menjünk Hunger Games-re. Ez is elég nagy szeró. A király lenne. Mi az izé? Mi itt a neve annak, Genes? Minecraftben? Survivor Games, nem? De most nem az UHC-re gondol, hanem a rendes Hunger Games modra. Ja, hogy van a rendes Hunger Games mod? Oh my fucking god! Jó. De leugrok. Azt, hogy holnap reggelig lesz live, mert nem akarok mondani. Na. Nem tudom. Nem működik! Aguszi Ajka mellett vagy? Így van. Mellette vagyok, egy kanálisban. Egyszer kell benyomni elvileg, azt mondja Genes, és kipróbálom. Hát nyomogass egyszer, hogyha nem megy. Wow! Siklottam, de úgy meghaltam, mint az állat, gyerek. Ezt be kell gyakorolni. Azt a rohadt élet. Most hol respawn? Oh shit, a cuccaim! Látjuk a cuccokat, legalábbis én látom. Jó, akkor megyek. Age of Mythology mikor lesz? Majd lesz. De várjál. Ja, erre? Ide estem le. Azt a rohadt élet. Tényleg. Köszi. Én ha köszönöm. És a wingsuit is megvan, vajon? Aha, megvan. Pont nem ide estem. Hú, gyerekek, szerintem lerakok egy ládát. Szépen belepakolunk. És akkor úgy, mert ezt be kell gyakorolni. Igen, de úgy néz ki, hogy többször kell nyomni, igen ez? Vagy hogyan? Hogyan volt ez? Nem tudom, de ha most megint leesünk, akkor lehet gáz lesz. Hát mondom, teszek egy ládát, tehát leteszek ide egy ládát, nincs fám. Tépézzelek haza? Haza? Ne tépézz haza, ide leteszünk egy ládát, ezt innen majd haza. Nincs rád fa? Lehet csak lakozni? Ide nem tudtok gyerekek, mert úgymond magánszerver. Hold space, te kockás bácsi. Mondtam én, hogy holdozni kell. De azt mondtad, hogy nem. Egyre néz fel. Nézze. Akkor mégiscsak nyomva kell tartani, gyerkőcök. Gyerkőceim. Hogy jön le a hegyről? Na, Sityúig eljöttem vele, úgyhogy a hegy oldalból jöttem. A Sityúig? És nyomva tartottad úgy? Tényleg? Megyek! Shit, yeah. És eddig is nyomva tartva mentél vele ezelőtt? Nem? Na. Már viszont király. Ami nem kell. Ezek rakjuk. Na jó, nem kard se kell, mi a szarnak. De egy kard legyen nálam, egy gyenge kard legyen nálam, eltesszük az ollót. Fémizet, sajnálom, mag nem kell, hógolyó nem kell, rengeteg agyag kell. Nekem is. Bot nem kell. Inda, az kellhet. Jó. Hú, majdnem leugrottam. Tényleg, a háztetőről? Menni a Sityúhoz. És akkor itt röpülünk hárman a hegyről. I have been, ide tépéztek. Na. Úristen, ne csak a nyeremény miatt legyetek itt, lol, így van. Azt a mi a szar? De várjál, én félek. Várj, nyugi, mindjárt. Menj előre, Krisz, nyugodtan, menj. Nem akarom nézni, hogy meghalsz. De sit néznek, mi shit, jó? Na. Nem egyszer benyomni úgy néz ki, de nyomva tartani nem muszáj. Akkor nyomogasd, amíg nem működik. Mi van? Nyomogasd gyorsan, amíg nem működik. Oh shit! Azt a rohadt élet, neki csapottam a Sityúfa. Hát ez mekkora király, te állat! De várj, ezt külső nézetbe is meg akarom mutatni, F5? F5 lesz, igen. Jó. Na, hát ez király, gyerekek. Ez nagyon jó. Vannak ilyen iszonyat nagy hegyes szakaszok, meg a dzsungelfák tetejéről, jó, de brutál lesz így leugrálni. Az király. 135-en vagytok, srácok, üdv mindenkinek. Most a survival módban játszasz? Így van, abba szoktunk lenni. Na, lássuk a medvét. Azt mondja. Köszönöm. Úgy, ez mire király lenne, ha valaki áll lent, aztán elröpülnek fölött. Wow, shit! Külsőbe vagy? A tengerig, igen, külsőbe vagyok, igen. Azt a rohadt élet! Elfelejtettem én kinyomni a kreatív módot, így elszálltam. És itt szállnak, ez ki? Te vagy, Patrik? Jövök feléd. Ez ki?
Hát ez milyen jó már. Most tényleg? Ez rohadt jó. Meg kell nézni, ki tud menni messzebb. Vestas Curve Experience Kinetic Energy. Mi történt veled? Kinetic Energy Recovery System. Igen? Aha. Oliver ezért ban jár, tehát még egyszer elmondom az újaknak. A Minecraft utálókat, meg ilyen hasonló okoskákat úgy kibannolom, mint ahogy kicsapja az orosz asszony a taknyot favágás közbe. Tehát valami hasonló módszerre, jó? Erre úgy készüljük. Ha már itt vagyok a sityunál, akkor gyártok egy csomó kenyeret. Elerett az eső. Ó, szín a szalma köpönyeg. Szívjad le a pöcs... Basszus. Begyulladt az ég. Dörög, na. Azt akartam. Hát a faházaknak nem tesz jót, nem? Ez a faházaknak. Tehát most de belecsap a sityujéba, akkor... Muszti, ezt meg onnantól az egész erdő elterjed a te házadig is. Edd meg, Guszti. Mit tegyek meg? A halacskát. Halacskát? De nem tudom megenni a gömbhalat, ezt izé. Dehogy nem. A gömbhalat nem tudom megenni. Meg tudom enni? De nem már! Okádok meg minden. Fúj, de rosszul vagyok, Krisz. Miért kellett ezt... Hol egy laborban? Shit, most meghalok. Nem. Csak félszíned lesz. Azt egy zombi meg fog ölni. Neki támaszkodok a fának. De nem vagyok jól. Shit. Baszki, de szemét vagy, Krisz. Csukd be az ajtót. De szarul vagyok. Nem, nekem egy vödör kell, mert iszok tejet. Egyet már én is Genesz, van tejed? Kell a csöcslöty. Itt áll, nem? Postoltam. Teljesen a bizonyítja, hogy ivott. Láttam. Azt buggol a green, tényleg buggol a green screen, gyerekek. Jó, hogy szóltak, köszönöm. De egyébként nem tudom, hogy mi a problematikájánk, mindig úgy van, ahogy szokott. Tehát egyszerűen érthetetlen számomra, hogy ugyanott van a lámpa, ugyanott van a green screen, ugyanazok a beállítások, de ilyen mégis úgy gondolja, hogy neki úgy kell bugolnia, mint a kurva élet. De így meg a... Így meg a pofán piros. De miért? Lehet, hogy kellene adnom egy kis brightness-t a... shit, fuck. Vegyítés. Azt mondja, vegyítés. Vegyítést, ezt valamivel följebb. Igen, az a probléma, gyerekek, hogy nagyon szívesen átváltanék az új OBS-re, ami rohadt jól kezeli a green screen. Viszont cserébe nincs olyan, hogy te bal klikkel állítgatod a kamera méretet, meg ilyenek, hanem számokat kell megadogatni. Na most éppen ezért rohadtul nem tetszik, mert az nagyon időigényes dolog. De még mindig látom a széleit, hogy pillanat, gyerekek, bocsánat, megcsináljuk. Már csak azért sem menjetek el, mennyi reményjáték lesz. Ha azért amúgy különben elmennétek. Nem jó, basszus. Hallod, Genesz? 800, lassan 800-on van az érték. 650-en szokott lenni. 600, hát 650, de valahogy így. És hát most is úgy nézek ki, mint kifestették volna a pofámat, meg nem tudom. Na jó, talán így jó, de így meg a pulcsim szöszöl. Szerintem... Azon így meg átlátszoljuk, figyelj. Azt a rohadt élet. Nyugodtan nagyon verhettek már nálam, most úgyis frízezve van a kam, úgyhogy nem látok semmit. Az Fosteris nyel. Na jó. Talán így, gyerekek, így. Most így nézem vissza a streamet. De szóljatok, hogyha nagyon színtelen lennék. Meg szaktalan. Színtelen, szaktalan, szúrós szagú gáz. Tanultuk mi annó kémiából, ugye? És mondja egy példát. Színtelen, szaktalan, szúrós szagú gázra? Igen. Hát az mikor tök gáz egy szitu. Az színtelen, szaktalan. De mégis lehet szúrós szagú gáz. Mit lehet megnyerni? Köcsög streamer, mit lehet nyerni? Gyerekek, nem tudjuk. Véletlenszerű